Na hoppá, itt is vagyunk, szavasszok halli mindenkinek. Bam! Let's go, átváltottunk a lobby képre, itt vagyunk, van hang, van kép, szuper, mi újság, hogy vettek péntek, délután itt vagyunk, gyorsan, szokásos Words, G2 versus Steven. Szerintem a Wordsnek az egyik legizgalmasabb, és legérdekesebb, és legjobban várt meccse az jelenleg ez. És az ugye 2-kor kezdődik, tehát addig van egy kis időnk, tehát szokásosan egy kis warm-up meccset nyomok, egy kis bemelegítő solo queue win, ami nem is solo queue, mert ugye duózok egy Sakó baráttal, Almás gazdával, ez a Szala Dávid, Bír, Zodike, halli mindenkinek. És akkor utána a G2 versus Steven meccset fogjuk megnézni. 2 darab BU3 lesz a mai napon, viszont a második BU3-at már nem fogom tudni nézni, mert a teste programon van. Tehát ott majd a eSport 2 TV-t be tudom hostolni, mert ott tudjátok majd magyarul nézni tovább az eseményt. Hétvégén, szombaton és vasárnap ugyanúgy nem vagyok, tehát az ottani meccseket ismét nem fogom tudni nektek közvetíteni, mutatni. Gyors meg is mutatnám, hogy igazából milyen meccsekről fogtok így idézőjelben lemaradni nálam, de valószínű, hogy bízom benne, hogy ezzel nem lesz problémátok. Jó, tehát itt van G2 versus Steven, ez lesz a mai napon. Utána a mai nap lesz a blyy Gaming a PSG, aztán a holnapi napon a Fnatic a Weibo-val játszik, aztán a Liquid a Gammal. Akkor a vasárnapi napra ugye azok a meccsek maradnak, akik ugye éppen lúzolnak, de van még egy lehetőség, akkor ők még itt játszanak. Tehát ezekből a svájci szakasz végéből kimaradok mondhatni, és akkor ott legközelebb csütörtökön fogunk visszajönni október 17-én, tehát az lesz a következő, meg már igazából a negyed döntő, ahol a top 8 csapat lesz bent. Jó, tehát nagyjából ez a progi, és így kell ezzel számolni, megkalkulálni nektek. Aztán bízom benne, hogy ez így mindenkinek jó lesz, másképpen úgyse tudom megcsinálni, tehát más opció nagyon nincsen. Amikor itt vagyok és ráérek, akkor nyomom ezerrel, és próbálok minél többet kasztolni nektek, vagy hát nem is kasztolni, igazából watchpartizni, vagy co-streamelni, mert ugye én nem feltétlenül kasztolok, én csak a háttérben nézem a sztorit, de mindegy, a mai nap egy BO3 meccsünk lesz, és a G2 wint valahogy ki kell, hogy szurkoljuk, tehát bízom benne, hogy ez össze fog jönni, és hát kíváncsi vagyok, hogy milyen mérkőzés lesz, mert tényleg Caps is brutál jó, Mides, Faker, az senkinek nem kell bemutatni. Nagy-nagy meglepetés lenne, hogyha G2 el tudna verni a T1-t, én azt mondom nektek. Jó, akkor közben ezt itt bezárjuk, a YouTube chatet itt kinyitjuk magamnak, hogy lássam, hogy YouTube-on is írnának az emberek. Ezt ide átrakjuk, igen, élő csevegés, szuper. Ezt pedig ide visszaváltom, hogy lássam itt a dolgokat. Jó, akkor ezzel egyszer meg vagyunk. Egy dolgot akarok még megcsinálni, pedig nem más, mint megnyitom itt a felső monitoron a Words-öt, az official streamet, hogy lássam, hogy nagyjából ott hol tartanak, de hát még bőven van 45 percünk, tehát valószínű ott is még egy fél órás visszaszámláló van, akkor igazából nem fogunk semmiről lemaradni. Ezt a meccset lenyomjuk, megnyerjük, és ott akkor lesz majd időnk egy picit megnézni a csapatokat, a pikkeket, hogy miket játszottak eddig, megnézzük a Words-on a rekordokat, milyen rekordok vannak, stb. Remélem izgalmas széria lesz, hát shooting-gél ez brutál. Brutál kemény lesz ez a G2 versus Steven, ez nagyon izgi mérkőzés lesz, és kíváncsi leszek az eredményre. Meg hát bízom benne, hogy minimum egy mapot azért így is úgy is tud nyerni, de hát a 2 lenne. Ha 2-0 az már csak a főnyeremény lenne, az nem tudom, hogy megvalósulhat-e. Hát hamarosan egy 45 perc múlva kiderül, de addig is egy gyors solo queue wint nyomunk, és egy rendet, aztán megyünk tovább. Trash, MF, Ari, Jarvan, Kaylee, ajjaj. Riven, Mo, Anivia, Senna, meg én. Hát jó, majd meglátjuk, hogy ez mire elég, vagy mire nem. A Mo versus Jarvan jungle érdekes lesz? Kinek? Kinek lesz érdekes? Mumu barátnak? Hát, bízom benne, hogy tudja a dolgát. Ha nem, akkor majd intézzük a többi lénre, ő meg csak maradjon életbe. Vagy valami ilyesmi. És jó, akkor ott fent úgyis a visszaszámláló van, az ott még lényegtelen, és akkor átváltom szerintem a képet ide. Jó, na. GL&HF Invade. MF-nek Clans van. Oké. LOL. LOL-nak egy szabály van, ne figyeld fel az enemit, igen, az jól hangzik.
Oké, és hát ott jó, hogy nem néztem bele a Trash-ul, meg az Aricsárba, különben nem lennék itt, de ez a gyors odafutásra szerintem ők se számítottak, hogy még instant oda szaladok. Szeva, Geri, szevasztok elő mindenkinek. Okés. Minions have spawned. Jó, na ide beállunk, aztán hát el tudjuk őket ugráltatni. Most kikap a G2, akkor még lesz egy meccs, igaz, ha nyernek, akkor bejutnak. A G2 az 2-1-be van, ami azt jelenti, hogy ők most nyernek, tovább jutnak, ha veszítenek, akkor 2-2-vel még van egy esélyük játszani majd, és az vasárnap lesz, igen. De amúgy pontosan olyan, hogy írod ezt. Most a 2-1-es a 2-1-essel csap össze, aztán meg az 1-2-es az 1-2-essel, és a második meccsen aki veszít, az kiesik, aki meg nyer, az tovább megy. Ez egész jól indult, ahogy látom. Ezt a húkot megette sajnos a spanom. Ezt a húkot megette sajnos a barátom. Jó, ilyet elnyomta, de ezt már ott nem mentette meg. Mizu? Mi? Ja, izé? Annak ki. Jó, kell neki is a 2, de hát nem is csak a 2 kéne neki, hanem majd akár több is, hogy itt tudjunk bármit csinálni. Hogy max, hogyha a trash mellé húkol, akkor be lehet ugrani egyet. Közben nem tudjuk, hol a dzsár van. Jó volt. Az igen. Tizon push kell nyomni, mert az egész véget elbukják. Elég jó lenne. Lehetünk is. Szának nem volt flash, de volt flash, de nem nyomtál. Az előbb sem, amikor 0-1-ben volt, hogy elmeneküljen, de mindegy. De mindegy, nincs ezzel semmi baj. Volt, hogy egy hittel meg lett volna, hát ja. Én elfelejtettem, hogy izéje van. Lindsay-je, én ezért nem ugrottam utána. Ugye utána flasheltem, csak azt hittem, hogy barrier vagy heal-t elnyom, de ja, elfelejtettem, hogy izéje van. Meg egy autótokat véletlenül a trashbe nyomtam, hogyha azt is az MF-re nyomom, csak annyira közel voltak egymáshoz, hogy trashbe ment, de az MF-be ment volna, akkor még egyet tudtam volna ugrani, akkor lelassítom, elflash-sel, és akkor utána megölöm. Biztos, hogy belehalt volna. Jó. Hát ezt le kéne pusholni, aztán sarézni egyet. Zsárványi belejönne. Ez a bokarba lehet egy kis turpisság.
egész sima a buli. Itt van pinkje. Meg egy klitbe is megy. 125 gold ripperoni. Nem kapja meg senki. Oké. Zsáron elvitte a void grabokat. SS a trash. Van minden. Gyorsan az, amelyek aztán jövök vissza. Eddig jó a buli. Ez igen. Amumu versus Jarvan Jungle. Ki is írta, hogy érdekes lesz Bandi. Erre gondoltál? Mint érdekes, hogy 6-0? Erre igen, akkor nagyon szép gondolat volt. Pontosan? Akkor jó. Hát, ennek a játéknak ez a kulcsa. Tök mindegy, milyen karaktert hozol, ha tudod használni, akkor az jó lesz. Ez a játék, ez erről szól. Tud használni. Ha tudod használni, akkor nagy baj nincs. Aha. Kilenc múlva meg tudom ölni az MF-et. Bam. Hát ő nem tudja használni az MF-et, vagy ha az MF-et tudja használni, akkor meg a Tristanát nem ismeri. Hát nem hiszem, hogy ebből még lesz itt play nekem most.
Jó, hát a Jarvan itt volt boton. Volt drapok, tevittük fél perc múlva a Sari, ez teljesen jó. Mindenki is megy oda. MF-et most már még egyszer, hát még az a baj, nem fogom tudni utolérni. Nagyon gyors cipője van. Flash-elnem utána. Így jó, hogyha visszajön és tudom ütni. És simán el kellett volna, hogy szaladjon. Na? Hol van az MF? Aztán hazament, akkor át rárobbantam. Tudja, hogy még egy ugyanilyen kombóba belehalna. Na, falat nem rak le. Jó volt ez aztán. Ez fal az kevésbé. Hát nem tudom, akarok itt maradni 100 HP-val, bármennyire ott maradhattam volna. Tegnap volt egy 9 meccsből álló win streaked. Este listáit egy red side last pick malphite top vetett véget neki. Ebből ekkor már látok az elmefilm, hogy van egy trendő top, össze lesz, mit szerint mondanak, mi történt a meccsen. Ez kemény. Hát igen. De figyelj, ne viccelj. 9-es win streak az haba tortán, tehát ennél jobbat hova? Az gyönyörű teljesítmény, így tovább. MF kijött, de mehet is haza farm nélkül, XP nélkül, minden nélkül. Túltoltam. Sajnos egy HP-l ott maradt a turret. Turret így rám tudott lőni. A média góbot. Elrontottuk. Fölösleges béna halál. Nem tudom, hogy menjen le botra. Nem ment. Ja, emelik meg. Ez jó. Nem, már innen el. Nem érti, hogy botra menjen. De nincs tisztában a játék, hogy kell játszani, vagy mi? Rád is, ezt is lehetne vinni. Vardunk nem sok van, akkor majd segítek rajtuk.
Mi történik itt? Időszikmény lesz szeles között sem. Tetszik? Jungle-be? A supportnak. Ez a turret. Your team has destroyed a turret. If it's worth shooting once, it's probably worth shooting a lot. An ally has been slain. Ez a lászhitelés, hallod? Nem értem. Miért megy minden ennyire mellé? Hogy a fenében nem tudja lelászhitelni őket? Godlike. Nem rossz. Easy peasy. Jó. És nem tudom, mi történik. Orders are more like guidelines, really. Get in my way. I dare you. Slain an enemy. Jó volt. An ally has been slain. Who wears a helmet? Szotyika beindul a háttérbe. Your turret has been destroyed. You have slain an enemy. Hát egy free kill-ét csak beugrok, nem? 2050 meg is van. Let me give you a hug. I'm gonna need the extended warranty. Miért ide jön? Nekem kéne midre menni ilyenkor? Lehet. I dare you again. Kis tépézett elém, hogy biztos ő vigye el a dolgokat. Szerintem nem olyan tartja fönt itt a Wanna see the fireworks? mobokat nekem, ő csak viszi őket inkább. Ez a TP? Hát 5 farmot nem akar bukni. Ez ilyen HLO TP. Mindenki ott van boton. Baron. Ally has been slain.
Jól csinálják. A Riven most lemeltett volna botra bevédeni a tornyot, de nem ő úgy gondolta, hogy az 5 millióra jobban megérte neki az a TP. Your turret has been destroyed. Jó, hát behozták a botos turetet, én beviszem a mides cserébe. Uff. Ki lett centizve? A Jarvan kiultizott. Can't wait to try this out. Szia Zsolti, hali. Hát jövök minden, aztán minden finito. I just need a point in the right direction. Itt minden kell harcolni. War stories don't write themselves. An ally has been slain. Uff, lementek izére. Your team has destroyed a turret. Akkor menjünk is fel. Biztos, hogy jó volt ez a beugrásom. Hoppá. Kijk, a trash hook elkapott. Ha mindent, hogy lekátulálok és a trash hook el tudod kapni. Ez kemény. Ezt jól elrontottuk. Ez elég szomorú volt. Jó, hogy van a Nidiánk, azért örülünk neki. Mennyi? A negyedik sorink lesz, az ki szól. Jaj, megszóval felé lettem. Erre a 42 pont időben vagyunk. Ez ez az ember. Hát és ilyenekkel kell együtt játszani a nap, mint nap soloq jut. Ez micsoda secondary quest volt? Rash dice. Outnumbered. Never out. Ja. Jó, elrontottam sajna. Hadd ilyen meg izé splitel. Ezt is így megérte. Nem ilyet megölni, nekem meg shutdown-t adni izének. Ja, még nem volt shutdown. Egy Infinity megvan. A még az rotty. Ez rottyon van.
Azt csak egy kis lájszét, aztán nem kell majd itt problémázni, hogy a HP-m lemegy. Ennek kellene a botos évet lefognia, de a cikk azt annyira nem akarja. You didn't have guns. I won't help you easy. Dude, you want to win or lose. It's a team game, not a solo. Nem segített neki a lénen, így ő se segít nekünk. Mire nem értem az ilyeneket. Let's get this party. Hát, gyorsan vigyük el. Idő volt, ez az Aricsár mellé ment. Nem ment mellé. Hát, meg fog halni a barátom már megint. Még egyet el tudod vinni magával, az jó. Nem el. Na, jó. Giga. Nem fogjuk tudni. Használt ki a vásárt és használt a blyy.hu-t, vagy csak szalomban? Hát blyy.hu sajnos nincsen, de non-stop vannak Easy peasy. kedvezmények itt a Kiás autókra. Adnám, hogyha lenne blyy-os kuponkód. Vika. Minket hova tépéztek, vagy mire tépéztek? Winners don't duck. Oda. A tépészek itt így most már megvan. Na? Nem egy pentát a barátunk? Orders are more like gunfire. Négy hitel a Kéli már. Jó, hogy ő 18-as! Ja, hogy ő 18-as! Azt senki nem mondta nekem. Ó, hát akkor kerülhettem volna botra a Sarihoz is, hogy elvigyük a negyediket. Ó, ezt nem figyeltem, hogy mert 18-as. Nem tudjuk, hogy mert Resú betalált. Ha azt nem talál be, akkor még jó lett volna, a Jarvan az lovos volt, de vagy be kellett volna hamarabb ugranom. Na, de ez nem jó, ezt meg akár el is lúzolhatjuk sajnos. Akár a darabig sajnos nem lesz kiad, mert nem egy olcsóság. Hát, igen, az autók általában nem egy olcsó kategória.
csinál amúgy az emberünk. Get in my way. Kell 1200 kell izéhez. Milyen kiákkal szemezel? Melyik tetszik neked? Where's a helmet? Csak itt defelni kell. Fájtoljunk odakint. We need more wards. Nagyon van wardunk. Ja, hogy ő így egy hitel engem. Ez mi a fene? Hogy a fenébe egy hitel így egy kéli? Hát az olyan durva. Kéli egy hitel 3 utaltakkal. Hát ők nem nagyon akartak nyerni. Hát ez az Anévi, ez rém rossz volt. És konkrétan véget is ért a történetünk. bLYYYP. Hát még a Freewint is elbukjuk. Még a Freewint is elbukjuk. A Kéli 1v5. Egy Kéli 1v5. Nem is értem, ez a Kéli, ha ennyire undorító, olyan OP, akkor miért nem játszanak ezzel többen? Mert hogy early-ben nem jó. Late game nem jut el. Hát ő jó volt, ő meg egyedül lekerrizte. Az meg egy szörnyű ember volt. Report, thank you. Hát ez az ember. Áll neki. Hát itt sok probléma volt. Tehát a Riven, nem is kell, hogy elmondja, megmutatom nektek. Nem tudom, most megtalálom így egyből azt a izét. Hát mindjárt keresek egy szitút nektek. Nagyon fog tetszeni. Csak nézzétek, hogy mi történt. Eljöttem topra, itt tartok. A Riven itt van mögöttem, azt mondom, nem megyek oda a lényére, ugye? Nem viszem el a lényét, és kitépézett innen ide. Normális ez ilyen? A Riven se volt normális, meg az Anivia se. Miért? Miért kell mesbéneket csinálni? Nem értem. Na mindegy, áll neki. Oké, na hát ez volt a warm-up win, ami hát szokásosan lose. Az utolsó 3 vagy 4 gémem, alázunk boton, nyerem a lént, és elbukom a meccset. Hogy kell megnézni itt a meccs historit? Nézd meg, 7-5, 13-5, 8-3, na jó, az nem. Az utolsó 3 gémem, botot nyertem a lént, vagy a gémet bukom. Áll neki. Hát mindegy, ez van. Ez van. Köszi, babszom. Jó forgatod azt a hílet, minden, hogy... Jó. bLYYYP. Hát, majd egyszer nyerünk. Úgy látszik, hogy ez még nem most következik be, de majd legközelebb. Na, viszont hát 2 óra előtt vagyunk egy picivel, ami azt jelenti, hogy szokásosan kezdjük el itt a mai napi streamünket a Words nézésével. Gyorsát is álltam itt a dolgokat, meg beállítunk itt mindent. Tehát twitch.tv kell nekem egyszer, aztán itt kell nekem olyan Riot Games, oké. Ott még kis Szotyi time van, az egyszer nagyon jó. Ezt egyszer beállítom ide, ez mehet ide, ez ott nagyon jó. Oké, aztán itt van a Words, ez jöhet ide. Akkor ezt kell még egyszer beállítanom ide. Ide beállítjuk a G2-t, egyszer ide, és akkor ide pedig beállítjuk a T1-et, az pedig ide. Úgyhogy hogy 2-rél többen nézik, mint a rendes közvetítést. Hát ez nagyon egyszerű sajt, a streamerek ereje ennyit számít. Ezért vannak co-streamerek, mert co-streamereket sokkal többen nézik, mint a official közvetítéseket. Yes! Átlátja az egész játékot, nagyon profin dumál, profi játékos volt, caster volt, elemző volt, minden is volt, és a világ összes csapatának, az összes versenyének, az összes meccsét
másodpercre tudja fejből, tehát olyan infokat tud mondani, amiatt egyértelmű, hogy őt fogják nézni, igen. És mivel ő van az első helyen, így az összes ember arra kattint rá, és end of story, nagyjából ennyi. Tehát igen. Nézzük gyors visszaolvasom a csetet. Igen. Amikor halott volt, mindenki sem be tudtuk volna engedni, a mumót marad, Riven meg tépézik. Hát, szerintem is tudtunk volna endelni, meg 6-szor tudtunk volna baronozni is, meg mindent is tudtunk volna csinálni, de semmit sem akartunk csinálni, és mindenki farmolgatott, Riven a topra tépézett ki 5 méterre, az Anivia botra tépézett ki, topra tépézett ki full indokolatlanul, tehát igen, itt teljesen indokolatlan dolgok történtek, de hát nem most ez a plat egy szint, plat egy ilyen csodálatos gameplayeket látunk, és akkor most eljövünk, majd nézzünk egy kis világbajnokságot, és rájövünk, hogy ja, hogy így is lehet játszani, csak ők valószínűleg nem néznek Wordset, és ezekkel nincsenek tisztában. Jó, na, akkor hát is van a képet ide, lerakatjuk, mindegy, itt jók vagyunk. Tehát a G2 fog játszani, ők ugye 2-1-be vannak, a T1 ellen ők is 2-1-be vannak. Lehet látni, hogy itt igazából nagyon fix bannokra nem lehet menni, mert majdnem mindenki mindegyik meccsen owner kivételő kétszer nyomatta a V-t, ugye, ezen kívül mindenki más külön karakterrel játszott. Aztán, hogyha ezt megnézzük, akkor hát Caps volt, egy kétszer jónozott, itt lehet, hogy majd egy jónban várható a T1 részéről, és ugye Mikire meg Only rellezett eddig, tehát lehet, hogy ott meg egy rell ban lesz, és akkor ezen kívül hát nem tudom, hogy mit bannolhatnának még. Ha megnézzük, hogy miket szoktak bannolni, akkor eddig Akkor, Illusion, Eshi, ezekre mentek jobban inkább rá, és a T1 pedig Jon, Ziggs és Aurora fogjuk rá itt ezeket hozzák. Ugye a T1 ellen általában Oriannát szoktak bannolni Faker miatt, Sejut ugye Owner miatt, és úgy van egy supportunk Renáta barátot, és ha megnézzük, akkor meg a G2 ellen a brandet, hogy Jájk ne tudjon brandezni, Aurórát és Zyrát, ezt is ugyanúgy Jájk miatt. Igen, Jájknek volt már egy gyönyörű szép lilia baron szíje, de aztán sajnos nem tudták azzal megnyerni a meccset, de nem probléma. Nézzük. Mondjuk a logikáját nem értettem, nálad nem volt chat, de besérült, mert 2 romakkal meghalt minden. Én nem tudom, de non-stop be volt sértődve. Amúgy igen, azt mondta, hogy nem segítettél neki, akkor most ő miért segítsen nekünk? És azt hiszem, ezzel meg is válaszoltam azt a kérdést, hogy miért buktuk el a meccset. Ami nem azon a részével, hogy te nem segítettél neki, hanem ő neki ez a mentálja, hogyha te nem segítesz, akkor ő se segít. És akkor itt véget is ért a sztori. Jó. Na, akkor megnézzük gyorsan a statisztikákat még. A Blue Side, Red Side 60-40 még mindig a győzelmi arány, tehát hogyha valaki külön a Red Side-ot akarja pikkelni, akkor nem teljesen értem, hogy mi a logika mögötte. Elképesztő mód nagy ez a 20% különbség itt a win rate-nél. A First Sharinál oké, hogy a piros vezet, de szerintem az elenyésző, a First Turret az elég random. Hát a Herald is 74, meg a First Nashor is 66. Igen, azért a Blue Side-nál ezek azért kedveznek. A Red Side-nál mi a kedvező, hogyha itt a Blue Side-nál... hát a Blue Side-nál van a Baron, a Red Side-nál a Shari. Ez lenne, hogy inkább a Shari, mert ugye picit ugye úgy van kinyitva. Hát nem tudom, hogy most ez a sztori a lényege. Top KD a Scoutnál van, és akkor nézzük, Top Multi Kill 2 kvadrája volt eddig Massunak, és Pentakill még nem volt. Top Farmer, azt itt pont nem fogjátok látni, csak így egy picit Vipernek van a legjobb farmja. Viszont a Best Farm, az meg Capsnél van, 418 farmot vitt el, 33-28 alatt, az azért nem rossz. Akkor Top Team, Gold per minute, T1 farmol a legtöbb goldot, és második a G2, konkrétan a 2 legtöbb goldot farmoló csapat fog itt összecsapni egymás ellen. És akkor itt meg ugye a legtöbb killt látjuk egy meccsben, hát igen, itt a Zekának a Smoldere itt eléggé nagyot ment. Jó. Infernálsarikból ölték meg a legtöbbet. Ez az oldalon annyira tökéletes, ahogy van. Bans. 27-szer bannolták, várj, pont nem látjátok a kamerámtól. 27-szer bannoltak Aurórát, 24 az X, a Jonas 16, kemény. Kemény, matchlist, mik vannak még itt, ez nem az, ranking. LNG-nek van 100%-os win rate-je, igen, ők eddig veretlenek. G2, igen.
Ja, és a Pain Gaming meg ugye nem tudott meccset nyerni. Jó, hát nagyjából ezzel meg vagyunk. Szerintem visszaváltoztunk ide az official cast-ra, mert 14:00 van, 2 They will óra. know what Nézzük happened is when meg, they hogy were in the nyúlság van 2-2 itt. match last year at Worlds. They want to erase that blemish completely, and they want to beat T1, but T1 and Faker want Szóval to show Bálint, csumi, that they csumi. are still on top of the world. Match point for T1. Ez a sok stream mostanság? Hát sokat ennivaló. És nyomjuk neki ezerre. Jó, most a kamerát egy picit leveszem, mert addig gyors megkajálok, amíg itt a videók lemennek, és akkor utána meg jövök is vissza, de gyors ebédelek egyet. Hát Bálint most napi 10 óránk azért lepörögnek, mert a saját streamem van, a Words van, a Throne and Liberty volt, új játékok vannak, MSB van, tehát konkrétan reggel ideülök 8-ra, és éjfélkor megyek el a géptől, és ez az egész egy hónap erről szól. Nem egyszerű, de hát ez van, nyomni kell. Last Worlds, I remember when we dropped out, I was feeling so sad. We were all feeling so sad. The last vestige of the LEC is wiped from Worlds 2023. We really believed that we could achieve really amazing thing. We have another chance now. We're getting closer and closer. They beat G2 again. Twice in the same Ez a meccs amúgy annyira kemény lesz, hogy elmondhatatlan. squad. Nagyon kíváncsi leszek rá. We need to take our revenge, and I think we can. 이번 뮤비 제목이 헤빈 이즈 크라운인데 사장님 옆에서 봤을 때 그런 무게감이나 자리에 대한 압박감이 클 텐데도 그 자리를 계속 지켜내려고 하고 노력하는 모습이 멋진 것 같습니다. 그 왕관을 같이 지키기 위해서 최선을 다하겠습니다. Milyen csuklós sérülése volt Fakernek, ezt nem vágom. Then this will be my ticket to go home. Of course, I'm gonna take it. 如果说我们实力真的很强的话，我们可能不会1跟2的吧。 T1 take down BLG, sealing the fight of the first state of the LPL. 现在实力的话，可能只展示了50%都不到吧。 Igen, ez egy nagy meglepő win volt itt Tivántól. G2 Tivan döntőt szeretnél még emellett, meccs mellett nézni? Összejöhet amúgy, csak az egyik csapatnak, akit hamarabb megengedném, hogy a G2 nyerjen, és akkor a Tivannak kelljen egy nagyobb forgatókönyvet menni, de még az is vagy lehet, hogy itt a Tivan nyer, és egy G2 később nyer. 我觉得以我们现在的状态，我们应该是走一步看一步嘛。毕竟先调好当前是最重要的。如果我们再输一场就会结束嘛，那我们肯定是压力是会有点大，但我们会把这个压力好好的掌握住。我觉得质疑我们没有关系吧，就是我们会自己一步一步再证明自己的吧，然后证明我们是 LPL 1号种子。对。 上去虐一下。 Bam. Na let's go! Ennyi volt pont, ez egy tökéletes ebédszünetre. Elég volt idő, és igazából lassan szerintem be is vonulnak a csapatok. Aztán is kezdődik a mai napi mérkőzésünk. Bam! Hát itt már full house van, itt már biztos, hogy teli lesz az egész aréna. Nem tudom, hogy hány szék van, vagy hány hely van, de ilyen pont a beérkezésre, a sétára érkezünk. Kinek szurkoltak, írjátok be a chatre, G2 vagy T1? Melyik csapatból van itt több szurkoló? G2. G2. Én is G2-t mondok. Let's go G2! Igen, az azért menő lehet. Let's go G2! Mindenki G2-nak szurkol majdnem a helyszínről.
Jön G2. Na ez a beszéd, helyes. Na szegény tiránosok nem örülnek, hogy izé senki nem szurkol nekik. Kobi! Hoppá, tudtam, hogy meg lesz az első ember, aki nem G2-t ír. Gergőre tippeltem volna, de ő most még nincs itt szerintem. Banderas átvette ezt a szerepet. Öreg szívan! Na most legyen jó zajszűrű és a füles, hogy ezt a nagy szurkolást ne hallják. A pillanatot én ezt türelmet kérek tőle, tehát igen, szuper. Az öreg G2-nak kell szurkolni, úgy. Tivan is menjen tovább. Oké, a Tivan tovább tud menni majd egy következő meccsen, igen. Ezzel a forgatókönyvvel teljes mértékben egyetértek. Yes. Nem bajutnak tovább, tehát igen, itt aki nyer, tovább jut, kiveszít, nem esik ki, hanem van még egy esélye, és majd vasárnap játszanak, onnan is tovább tudnak jutni. Hogy is volt, 2023-ban jött nála elő csuklófájdalom a sok játék miatt. Faker kicsit rendbe jött, utána Tivan Ranked 10-ben bejutott a rácosba és kiarcolta a VB kütes. Faker közben a kéztartás, hogy megváltoztatta az ígére, ne legyen nagy nyomás a csuklóján, aztán így megnyerték a VP-t, viszont egész éven fájlalt a csuklóját, és minden versenyre megy vele egy terapeuta, meg még egyszer megváltoztatta az egérfogását azóta. Milyen egérfogás? Fura lehet, hogy egérfogást változtatni. Na, közben nézzük a bannokat itt. Renáta, Kalista és Braummal kezdett a G2, és ahogy nézzük, Jon, Brand, Aurora. Konkrétan, amit megnéztünk, ott majdnem ez be is következett. Viszont a pickeknél Broken Blade nem emlékszem, hogy játszott volna Nocturne eddig, de ugye megnézzük. Orianna még bent van, az a Nocturne Orianna, azok még nagyot mert, hogy a Capsasz hozzá el, de Pékerek elhozták az Arit egyből, Owner pickkel. Most nem tudom még ezt a sebb oldalamat még egyszer. Bemutattam már nektek, csak most itt a másik monitoromon. But it does mean that you're going to be relying on someone like Gumayushi to come out with something like a Kai'Sa or something along these lines to really be that damage dealer for the mid game. Skarner barát van. Túloldalt a jungle-be. Hát Owner nem játszott még itt Skarnerrel, viszont Jájk játszott már egyszer Nocturne, és amúgy akkor nyertek. És igen, ez a szokásos Nocturne Orianna kombó, az egy elég jó történet lesz. Milyen jó kis izéje van, jegyzete, hány ilyen kombó lehet már összeírva nekik, hogy az a draft ez a lehető legjobb legyen. Ha ezt pickelik, ez bannolt, ha ezt hozzák, ezt kell hozni. Szokásos Jax, most már az Jón után a Jax a másik karakter, mint majdnem minden nap van. Ezeket már szerinted fejből nyomják? Benne van. Capsnek ez a haj? Hát igen. Ő nem a hajára játék stílusára. Ez egy ilyen kis Caps haj. Nem izgatja különösebben. Azt mondja, jó ez így. Ezeket már szerinted fejből nyomják? Hát szerintem azért nem feltétlen. Mert ha fejből nyomnák, akkor minek a két coacha izével a naplóval mögötte. Vagy csak izé, segítségnek a kéne, akkor izé. Este megyek megint soloq use-ni? Nem, most nem leszek már se este MSB verseny lesz, azt fogom intézni, szombaton nem vagyok, vasárnap nem vagyok, hétfőn leszek legközelebb. Hát ma este nem lesz soloq use. Sőt, ma a második meccset nem is tudom nézni, tehát mai nap stream az igazából ez a BO3 és ennyi. Receptek vannak benne? Ja, egy jó halászlé, a Magyarországra jönnének. Adom.
Adom. Jó, hát akkor igazából megnézzük, hogy ezzel a Jax-szel tudják-e picit faragni ezt a win-lose arányt. Közben egy boton ki lettek bannolgatva, ugye Mikinek ki lett rakva a reje, azt ugye mondtuk. Hanszamakkal, szóval még nem játszott, de valószínűleg ebben a kombóban biztos, hogy jó lett volna. Gumolyusi azt mondja, hogy ginezzik egyet. 37%-os win rate-je van, és még nem játszott egy Gumolyusit a Wordzön Ginnel. Láttuk még, hogy nyomta, de amúgy igen, az a Gin az elég OP. Viszont hát igen, itt Zeus fog ragasztopozni, az egy jó ultival szét tudja robbantani az egész csapatot, Skarra elhúz egyet, azt az egyet darabokra tudják szedni. Főleg úgy, hogy még majd gondolom megint valami jó kis tankos support fog jönni Keryától, gondolom. Hanszama meg azt mondja, hogy Draven egy meglepi Dravent bepikkelt. Látunk már Dravent amúgy a Wordzön, és akkor nyert, ha jól emlékszem, tehát ez a Draven akkor lehet, hogy nagyon rá akarnak menni early-re. A Nautilus-t imádjuk. Nem Draven, hanem Draven! Lehet. Az öreg Draven. Hoppá, 27%-os win rate-je volt. Jól láttam, vagy nem? Nautilus barátnak. Nem baj, jó az. Na nézzük. Pike! Azt nem mondta, hogy Pike-ot hoznak. Ezt mondja, nincs az is, hogy magyar szinkronnal játszom ezt a játékot. Azért mondom, ez a tank. Kell az a tank. Nem a Pike-nak kell oddamolnia. Szavabuki, hey jó. Na, hát ez egy elég jó meccs lesz, maradjunk annyiba. Rendes izulsz valamiért? Hát két majdnem leginkább kedvelt csapat játszik. Ez biztos, hogy épp akartam mondani, biztos, hogy több mint 100 000-en nézik. Hát 101 000. Nem rossz szám, maradjunk annyiba. Ez nagyon kemény meccs lesz. Na hát kíváncsi vagyok, hogy mit fognak ebből kihozni. Mondjuk már lol, az nem az a te idegrendszernek való, csak a TFT. Hát igen, azért az így hátradőlve elkatting, az full shield, ott semmi extra dolog nincsen. Hát a lolnál azért kell darálni neki. Kivenek még azon van DPS-e? Hát... nem tudom. G2-nak biztos, hogy több DPS-e van, azt tuti, de azért szerintem a T1 se panaszkodhat azzal a bombó kombóval, amit ott le tudnak rendezni. Két rélet nézik 150 000-en. Hát nem akarom azt mondani, hogy még azért rajta kívül van még egy pár, akit néznek, elég sokan. 709 000-en nézik az egészet. Ezt hogy kell elégíteni. Ez most miért indult el itt? Milyen furán működik ez az új switch, azt még én sem vágom, hogy van. Hát, hogyha megnézed, azért 155, 106, 83 000, 62 000, 42 000, mindenki Words. A streamer konkrétan itt, ja. És akkor nekünk is itt van a 150 nézőnk, amit hozzárakunk, vagy nem tudom mennyien vagyunk, de ja. Na jó, good luck, F1, nyomjuk. Első meccs. Nézzük, lesz a invade, nem lesz invade, csak feláll mindenki a helyére. Ez a bot lane, ez a Draven Nautilus, ez best. Kíváncsi azt, hogy milyen lesz. De már csak azért, hogy szinkronnal használt, hogy erre láss érzik, hogy van értelme talán a lokális fejlesztéseknek? Hát amúgy ez is egy opció. Én Season 2 óta angolul játszok, és egyszerűen nem tudom, és nem is akarom hallani itt a magyar hangokat a játékba. Biztos, hogy jó, mert sokan nem tudnak angolul, és nekik tökéletes a magyar. 10 év szokását nem tudom lecserélni, és nem is akarom lecserélni. Japán a legjobb? Hát érdekes lehet amúgy igen a többi nyelven. Miki! Miki! Ajjaj! Mennyire durva ezen a szinten egy ilyen bokor, mennyire elképesztő, hogy ez az elképesztő. Várnak legyen a bokorba, és Nautilus picit benéz, Leon, aztán Faker Town, vége. Na, hát csak a First Blood ott van a Ginen. Azt mondjuk azért ott nem egy rossz helyen, hanem a DPS-ről beszéltünk.
Szóval varázsszal mindenkinek most érkeznek. Hát igen, a First Blood miatt azért ott van egy elég sok gold, 500 gold, ugye 400 a percben, meg a 4x 25-ös assist. Úgy 4 assist, 3 assist van csakja. Őről használod, de az itemek nevét soha nem lehet megszokni, hogy még jobb, hogy így is működik a keres angolul játékban. Na, azt mondom, nem tudtam, de az OP, igen, az jó. Úgy is működik, hogy beírod angolul és kiadja a magyar kliensnél. Hát a magyar itemek nevét semmit nem tudnék. De amikor valaki beszél, még akkor sem értem, hogy miről beszélnek. Na, nézzük a két jungler találkozásából mi lesz. Semmi, mert midre megy be. És elég jó, hogyha azt elcsípi, és jól csípi el. Hoppá! Szép. Capsnek ki se kell flashelnie, dodge bajnokunk. Mekkora dodge. Nagyon szép vagy. Nem rossz, laza. The Skarner as well as the charm. Just nice job hiding in front of the minions as well, constantly sidestepping, so then you're always having some body block. Caps az nem idegbajos. Mit keres itt ez a Skarner? Menjen már innen, bedriftelt mögött egyet. Minden is jött. Igen. Bottom megy a slow push. Featured matchup. Kék mides. No! Egy húk, egy kis pókolgatás, de ennyi. Boténen a prio megvan. Minden is megvan a prio, meg topon is megvan a prio. To play around owner's positioning. Already, you know, Yike was able to steal away stop. Jó, Vol 2 gank érkezik midre. Vigyázz magadra, Caps barát. Jó. Na most ebben flash lesz. Nem flashet. Még mindig nem flashet. És nem is fog flashelni. Ó, ezt mondja, minek flashelni? Hát Poti, de elnyomok. Majd a Poti visszatölti az életem. Úgy, chillbe. Jaj, majdnem gumolyusított elkapta. Bam, ott viszont visszanyalt a fagyi. Picit Miki túlvállalja magát. Van flashe, de neki se kell flashelni. Csak van. Hansamánál, bom! Robbant is be a nem tudom mennyi stack. Ott is van plusz 200. Gyönyörű. Caps annyira jól reagálja ezeket a gankeket, hogy elképesztő. Nagyon kemény. Egy-egy. Meg Caps is már két mides ganket túlélt, úgyhogy nem flashelt el. Gyönyörű. Polen Play köszi a raidet, szavazok elő mindenkinek, nyújtsak, hogy ott nyomtatok. Itt pörög a Words, G2 nyomja T1 ellen. Egyik legizgalmasabb meccse a mai napnak. Meg az egész Wordsnek szerintem jelenleg, aztán majd később biztos lesznek még izgalmasabbak. Igen. Hát igen, itt volt egy kis bait, hogy jól van, bejön, de hát ugye kerés beugrott, egyből ment rá az Ignite, Hansama meg bam, berobbantotta. Na szép volt nagyon. Kigetősre innen lefutották a meccsed. Nekem is kérlek szépen volt egy meccsem, amit lefutottak sajnos. De nem baj, mert a botot megnyertem, az a lényeg, a meccset majd megnyerjük legközelebb. Na, egybe pörgött a lane swap. Level 6-os Jaxre rámentek ketten. Broken Blade-nek kell vigyáznia, ott nem nagyon lesz. Ó, Hansama megőzvé. 5-ösen rámegy a 6-osra, nézzük mi lesz azzal a Gragas ultival, hogy a türet alá benyomja, aztán visszanyaljon a fagyi. Hoppá, pontosan ez történt, és ebből még baj lehet, de kijött egy flash, kijött két flash. Jaj, nincs fardja, és Hansama meg fog halni. Az 5-ös a 6-os ellen egyszer. Az egy elég kemény sztori volt, nagyon jól kipörögtek a flashek is, meg minden. Hát igen, az a turret egy lövés, az pont annyi segített. Ezt már valahogy láttam. Láttam, hogy ez lesz. Jaj, szegény Draven. Hát level dip, igen. Most lett volna Dravennek ulti, akkor most mit csinál a Gragas? Semmit. Game over lett volna, de... Igen. 500-zal vezeti topon.
Baj, leg-420 csatarapontot van, csak mondod. Messze nagyon haladsz. Szép, szép, így tovább. Jó. Draven Nautilus megy topra, és amúgy durva, mert a T1 most swappol vissza botra, és a G2 még most swappol fel topra. Nagy lane swapok vannak, aki ezt le tudja követni, meg trackelni, hogy éppen mikor mi következik, és miért ez következik, és miért ezt csinálják. Az a kemény. Jó, ennyi volt, Leona mégsem megy botra, megy topra inkább a Gragashoz. Igen, itt azért vannak olyan szituk, hogy a topportnak is kell support, nem csak az AD-kernek lehet supportja, a topposnak is lehet. Nézzük ezt a dive-ot. Valószínűleg ebben nem lesz semmilyen dive. Carry a Gragas dive az annyira nem jó, hogy topon lesz 5 szek múlva. Ulti megint. Gumus már 6-os, valószínűleg Draven is mindjárt 6-os lesz, mindjárt megnézzük, hogy egy XP-t síkját látjuk-e. XP-t nem látjuk sajnos, pedig még az menő lenne, hogy azt látnánk valahol. Compositions having some of the similar goals. So next spawn of Void Grubs is gonna be a banger, boys. Yeah, that's the important thing. It's the breakpoints at 4 and 6 grubs, right? So the expectation is in about 2 minutes 40 seconds. Próbáltam Miki barát. T2 and T1 making sure they have their top sides prepped and looking for that fight. At the moment, Kicsi profil kép alatt látod a síkot, ja tényleg, valamire emlékeztem, hogy valami van, de igen, ezek a kis lila síkok az XP síkjai. Hogy mikor lesz 6-os, 7-es, 8-as, true, igazad van. Valamire emlékeztem, hogy valami meg lehet nézni, de most hirtelen nem láttam olyan másra lehúzott a szemem, de a lila sík az. Hogy állnak. Jó, tehát ugye első sarit elvitt a T1. Void Grab ott van ugye a G2-nál, az a 3-0 az elég jó. 2 perc múlva fog a következő 3-as érkezni. A midre közeledik egy ilyen 5-6 ember. Nocturne ulti még nem nagyon volt. Kíváncsi leszek az első Nocturne Ori kombóra. Mennyire lesz majd sikeres. Slightly later into the game. Mickey has worked his way all the way up towards top side here, but Zeus already starting to back away. Mickey szalad vissza topra. Zeus megy haza, mert nincsen manája. Hát másodperc múlva lesznek a kis Void Grabok, az Sari az 3 perc. Még nagyon odébb van. Gragas vett egy cooldown redes cipőt. Smoothcore-t is gyakorlatilag nem könnyű beadni rendesen, az tuti. Az tuti, hogy nem egyszerű az a Nocturne Ori kombó, hogy pont akkor átugorjon, hogy még a range-be benne maradjon, és pont jókor nyomd el. Ja. Igen. Simbotról elbejött midre. Hát itt mindenki játszik, mindenki ellen. Itt a botlane játszik a mides support kombó ellen. Viszont owner lehet dive-olni akar? Nem, jelenleg csak egy wardot rakott ki. Nagyon jók ezek a pinkek itt hirtelen. Nautilus megy fölfele jájkal. Lényeg, hogy akkor nyomd el, amikor pont mész a range-ből, és a labda rajta marad, és range-en kívül kapják be az Ori ultit. Hát az kemény. Az nem egyszerű. Akkor azt az Oriannának kell jó timingolni, hogy még mielőtt pont kirepülne a range-ből, akkor nyomd el, és akkor pont mire odaér, akkor jó lesz. Ez kemény. Jó, hát el is kezdik gond nélkül a Void Grabokat, viszont nézzük a T1 mit akar erre válaszolni. Várjuk, nincs a bokorba egyet, mert egy G2 el tudott vinni. Nautilus elkezdi a fightot. Jó, Nocturne ulti pörög. Instant carry-át le is rakták. Owner nagyon szépen elvitte Capset. Owner berakad. Jájk is meghal. Péker pörög befele. Hansamának jó a cleanse. Nautilus jön, nagyon szépen lerútolja. Pékert és Gumayusi marad egyedül Nautilusszal, viszont hát mivel Nautilus az csak kibekkeli
így. T1 nyerte ezt a teamfightot, boton volt egy kis adok-kapok, de ott mind a ketten túlélték, és blyyyy elvitt egyet, hogy legalább egy meg legyen náluk. Wow! Jó! Oké, Broken Blade nyomja neki, nincsen manája. Zeus kiszedte a flashjét a Jaxnek, szép. Péker? Nagyon megindul, de hát van flash, de nem hiszem, hogy el akarja nyomni. De nézzük még egyszer ezt a teamfightot. Igen, nagyon gyorsan kiszedték a izét, azt a Leonát. Csak itt az a kérdés, hogy mi van akkor, hogyha nem a Leonára megy ez a kombó, hanem Pékerre, vagy nem tudom. Leonára ment ki a Nocturne ulti. Nem tudom, hogy az ott mennyire volt jó sztori. Ott Mikinek vissza kellett ugorni, hogy Péker meghalljon, de ja, a blyyyy az ott már kemény fiú volt. Megnéztem volna ezt a teamfightot úgy, hogy Pékerre megy a Nocturne ulti. Eléggé rámentek. Szép Nautilus. Tartsd őket távol. Oké, hát. First turretet elvitte a G2 is magának, de már ugye boton bevitték a first turret extra goldot. A T1-osok, 1-1 turret állás, 5-1 a Void Grab, viszont majdnem 5-en vannak itt topon. Haló, ez elég durva. Ezt mondom, hogy a Gragas ulti nagyon szét tudja szedni őket. Úristen! Mi ez a turret dive? Keps ott van. Ez itt... Zeus-t elvitték, 1-1-es csere, meg a topos tier 2-nek levitték a felét, csak hát Faker az meg prive viszi a botos tier 2-t. Owner meg a mides tíreket még fél percig, hogyha pusolja. Ott még egy pár extra goldot elvisz. Yeah, I think the calls from T1 in response to that commitment from G2 were very, very good. T1 did not panic at all. They also did not over-allocate resources. They only had 3 people to defend under the dive, and they're like, it's fine, you can kill someone, we're gonna get a return kill and stop your revive versus push. And they just had Owner, instead of coming to try and trap, he just pushed mid lane as well. So not only Faker pushing bottom lane, but also getting these small things. Keps az nem izgulja túl. Jól van, hát most jöjjön nekem. Ott van egy carry-ja, most mit csinál, az nem sebez. Minek? Nem kell flashelni. Akkor flash, amikor baj van. Amikor nincs baj, akkor nem kell. Egy stun, egy kis odalökések vannak. Mit számít, ez nem probléma. Nézzétek meg, 800 gold diff van az AD carry között, meg majdnem 800 van minden is. I think that's where you can transition Faker from side into mid and look to crack open this mid lane structure. I think this is what we were all hoping to see as well. Okay. Like 14.5 minutes in, the gold within 100. The difference between the jól lanes néz is, ki. well, top side is Heraldot azt instant elvitték. Volt Herald, nincs Herald, azt gond nélkül elvitték, ezzel még egy torony meg lesz nekik elég gyorsan. Valószínűleg a mides. Hoppá, Leona ulti. Kirobbant. Zeus nem multizott erre rá, pedig ez a kombó ez jó lett volna, maradjunk annyiba. Aha, szép volt Broken Blade-től. Hát igen, ott a Leona ulti betalál, Gragas ulti bemegy mögé, mobok nem lettek volna, ott meghaltak volna. Most megint 5-en, G2 az 5-en vannak boton, és ez a Wombo kombo, amiről beszéltem, hogy biztos, hogy ezt tudják majd nyomni. A tornya gyorsan levitték, az nagyon szép volt, végre a Nocturne ulti kimegy Arira, viszont nem hal meg, Broken Blade meghal, Miki sajnos meghalt, Keps ki tud menekülni, és ez egy 2-0-ás csere. 2-0-ás csere, Faker 5 assist mellé megszerezte az első kiét. Igen, megint a turret alatti fight volt a probléma szerintem, meg ugye hát a Gragas ulti szétszakítja a G2-t, és onnantól kezdve ott egy picit káosz alakul ki. Igen, a Gragas ultizik, Owner ultizik, elhúzzák.
És ennyi. Uha. Uha. Caps. Óvatosan. Hoppá. Faker ott jó lehet. Nem. Nem tolják tovább. Zeus mana nélkül befejeli. I think the next thing you have to look to for G2 is you're really worried about your mid tower since T1 have the red trail in a torony alatti fightot értelmetlen? T1 Hát, ki akarják használni az early game-üket, de... Hát igazából ezt a T1 kezdte el. Ügyesen elkezdték. Broken Blade volt, ami nagyon picit tovább ott volt. Ja. It's also really smart just keeping their damage dealers away from the start of the fight. You can see the shockwave hits 3 people, but it's Ona, Zeus and Carrier, and it's like, who cares? They're tanky enough. So then Faker and Guma come in later and actually start putting the damage down. And that's where every single fight Faker we've meg watched, it's been very difficult Guma barát eléggé hátul voltak. Orianna Nocturne combo on towards the backline. There you've got a terror. Pont azt hiszem, hogy a Gumayusi ulti simán tudott ultival kezdeni, és a világ végéről duplavézgetni, ultizgatni, és ő csak a legvégén jött be a teamfightba. Nem kellett neki ott lennie. Kis Jim baráttal. Jó volt. Jó. Fakernek megvan a második iteme már, valószínűleg azért megy haza. At least the tower did go down in the end, even though it has been a little bit rough in the last 1700 gold diff van miden, 1000 gold diff van topon, az mondjuk azért hopika. 2000 gold különbség az itt van, Faker legjobb a srác. Skinnyvel jött be. Hoppá, most Faker még botról fog jönni flankelni. Megint jó a Gragas ulti, és Hansamának van ott vége. Úgy sima skint hozott Faker, nem a saját skinjét. Ó, Neretjápival túléli. Faker nagyon szépen megérkezett hátulról. Az egy jó volt a Jáiktól. Hát folyamatosan 2-0-ás teamfightokat nyom a G2, ami hát nekik annyira nem jó. Ki, hogy ott vannak és lovosak, de... Igen, Faker full HP-n, full manám majdnem, Gumayusi is. 2200 gold diff minden, az majdnem egy fullos item előny. Igen, hát Jax stopon volt, Ari hamarabb ideért. Kettőt megint elkapott a Skarner. Érkezett nagyon szépen a Gragas ulti. Darabokba volt a csapat, mondjuk megint Kerryát kapták el. Kerryára lett elflashelve a Jax-től. Megint a support nagyon, tehát egy support csézelés nagyon sokat... Tehát nem vette meg. Hát itt szerintem tournament kliensen játszanak, ami azt eredményezi, hogy összes skin ott van, és az összes skin megvan nekik, de valószínűleg nem akarta behozni. Actually beautiful stuff there. And again, that did result in multiple objectives because of the rift trail that we talked about, you know, getting popped from them as well. So now T1 are in a situation where they are going to have a lot of leverage to actually draw G2 to them. Amúgy volt már egy másik Ari, aki viszont a Faker skint hozta be. Azt hiszem pont tegnap. Hát a Faker skint láttuk már, csak nem Fakertől, hanem mástól. But it's going to be really tough because look at Faker's build. Hasn't gone for your traditional like pure control mage. He's gone for this Baron, megérkezett, 20. percnél tartunk. 5-1 a Void Grab, 3-0 a Sari a T1-nak, 6-10, és hát ott van egy ilyen 3400 goldos gold diff. Ajaj. És hát ökkentjen is megvan össze skinnek, ide sose vált át, legalábbis nagyon ritkán látod. Mimetől lesz skinnel, az hogy a fenében van, hogy alap skinekkel játszik. Van egy nézés, hogy 3 hosszú meccs lesz. Benne van a pakliban amúgy, igen. Én annak örülnek, hogy a legjobban. Egy T1 win, G2 win, aztán majd még egy G2. When I've actually seen G2 shine a lot, you know, when they are forced to come back in creative situations, oftentimes they'll say, fine, T1 are going to be efficient and they're going to play all 3 lanes and close in on us, and G2 like overload one side with the Orion and the Nocturne, and the Draven ult comes through, and they just, you know, commit to picking off one of the points for T1, and then they kind of surprise you with being
somewhere that's not completely optimal, but then they're able to snowball objectives afterwards. G2-nak szurkolta szerint ez csomag 2 lesz a T1-nak? Hát... Maybe they'll get crafty here. Minden lehetőség fent áll, ez a meccs eddig a T1-nak kedvez, tehát itt most meg kell egy picit várni azt, hogy az Orianna valami durvább itemet tudjon venni, és ez a vombó kombó összejöjjön. Úgy tök érdekes, hogy G2-tól 4 darab Magic Resist-es meg Tenacity-s cipő van. Ha hiszem a betegye Attack Speed-es cipőt. G2 elmentek erősen most, de mindig mumusa volt a G2 a T1-nak. Hát igen, itt vannak mumusok. Faker's build not only is it very burst heavy, but it's also very far ahead. Na, oké. Ott volt, ez most jó volt a kombó. Ennyi, ez a kombó kellett, Gumayusit egyből ki is szedték, semmit nem tudott csinálni. Ari topon van, nagyon későn tud ideérkezni a teamfightnak a végére. Miki az, aki talán megint ott beragad egy picit, de egy-egyes csere legalább megvolt. Ez kellett, na ez most jó volt. Answered in response. Oh, Kobe, I was meant to say you're a genius. They get the overload on mid, but T1, they respond so well. It ends up being a 1-for-1. Still, Gumayusi off the map. Might set up more. Faker has flash. Hát igen, Skarnernak az itemét megnézed, az már elég tanky. Ott már elég tanky. Semmi armor penje nincs Hansamának? Még. Most készül neki valószínűleg a harmadik itemre. Tehát ezt a randoint meg tudja szorongatni. Faker amúgy drágán jó, az skineket magának ebben 3-szor vett skint, az a saját SKT T1 VB skinje volt akciósan, meg szereti a karaktereket mindig az alapskinnel játszani. Animáció, képességek, kinézetek mindig ugyanazok legyenek. Nagyon keveset sebzett ez az Orianna volt. Hát persze, hát 2500 golddal le van maradva a Orianna barát, 0-1-6-ban van, semmi kill nincsen még nála. Még kell egy kis idő, hogy egy-két killt kapjon az Orianna, és akkor utána lesz majd kemény fiú. Tehát örülök, hogy ebben a percben nem csak Cassante topot látunk sokan, nem csak mint tavaly. Ja, Cassante topok vannak sokan, de Jax is ott van, Rumble is ott van. Hoppá! Kerje ulti kijött, Jhin ulti kijön, Skarner ulti kijön, mindenki jön, Gragas megérkezik a teamfight végére. Faker brutál mód ki tudta szedni ez a vombó kombó. Nocturne ulti, meg az Ori ulti, a Draven ulti is ugye kipörgött már. Mindenki low HP, Hansama meg a Gumayusin kívül. Jó, mondjuk az erős túlzás, mert azért Ronernek, Kerryának is van egész sok HP. Ez egy ismét egy-egyes cserebere. Viszont ezek a cserék jó. Meghal a support, aki 0-6-ban van, viszont túloldalt megölik Fakert. Az azért nem egy rossz sztori. Jó. Faker 10 másodperc mire éled. Nautilus hamarabb ide fog érni, viszont Fakernek nincsen teleportja. 4v4. Kerry beugrik. Hansamának ki kell ezt flashelnie. Megy vissza Kerryára, azért nyomja a damot. A kis Gragas hordó szépen húzta az időt. El tudták vinni a következő sárkányt, ami sajnos egy szól. Hemtek szól van a T1-on. Mennek is, Oriannára kijött a gyönyörű ulti. Nagy a baj. El is kapják valószínűleg Jájkot is. Gyönyörű szép a Jhin W, ennyi volt, fordulnak a Baronra. Szól és a Baron a T1-nál. Hoppá! Hoppá! I don't think he can go for this as a contest here for G2. Mickey, yes, has the ultimate available, but it's 5 members of T1 and Faker. Hát 5v3-ban ez esélytelen. Hát konkrétan a Gragas, mint karakter ide, Sana szétrobbantja a G2-t, nagyon jó. Megpróbálják. Most egy Draven ultit próbálnak meg. Oké, Mikit ismét elkapják. Baront elviszik. Hansama van bajba. Nem, hogy baj van, el is kapják, és meg is halnak egyesével, le vannak vadászva. Ez nem hangzik jól. Érkeznek Broken Blade-re is, ott is 4v2 van majdnem.
Faker nem akarja túltani, nem akarod beugrani. Közben Infinite Habit köszi az 52. hónapot, nagyon kedves vagy. Az már rengeteg hónap, meg rengeteg év. Nagyon kedves vagy, köszi szépen itt a supportot. Jó. Hát igen, a T1 az egy picit keményre vette a sztorit, és úgy vannak vele, hogy oké, mindent elvittek, nem akarják túltolni, szépen gyorsan hazamennek, van még 2 percük, elviszik az egész jungle-t, de lehet, hogy a G2 kijön egyesre, lekapjuk őket, és akkor... Hoppá! Kerryának mellé ment a stun, Mikitől kijött a flash, a Faker tauntra, az mindenképp kellett. I mean, it was another death for Mickey. Nerdy going to be 0-8 in this game, but G2 now starting to push out. T1 did stick around a little bit. Nagyon menni akarnak, de hát azon a gragaszordokon nem olyan egyszerű átmenni. Mindenki egy bokorba bekkel. Jaj, jó bátor volt. Hazament a T1. Érkezik be a TP, az nagy probléma, az nagy probléma. Jajjaj, Zeus 1v5-be túléli vagy sem? Nem? Jaj! Na nem mondjátok komolyan! 1v5-be túléli Zeus, és itt véget is ér a game. Ennyi volt. Ezt egyszerűen nem akarom elhinni. Mindent elnyomtak egy Zeusra, nem halt meg, aztán jön a Ginuti a végére, aztán jön Faker, és be fogja fejezni az első meccset a T1. Milyen első meccs van itt amúgy? Van ilyen? Atyavilág. Atyavilág. 1v5-be Zeus nem tudták elpörkölni. Kemény. Itt a végén azért egy picit kap a G2. Hát, ez a bombó kombó, még hogy a T1-nak nem lesz DPS-e. Hát itt nem DPS van, hanem egy ragasz, aki szétszakítja a G2-t, és akit eldobnak a jó irányba, azt szana szétszedik. Hát ez kemény. Gragaszban pörögni fog, mert ez a Gragasz ez elég gyönyörű pick volt ide. Ez nagyon jó volt ide. Semmi baj, srácok, all good, jó volt. Jack swing rate-je nem javult. Hát nem. De nem ad meg Ragasz a végén? Hát egy 5v1-be úgy, hogy mindent elnyomtak rá, vágod? Nagyon kemény. Hát sok apró hiba, a végére egy ilyen nagy hibával összelőtte magát. Kemény. Na kíváncsi vagyok a második meccsre mi lesz, mert igen, itt a G2-nak sajnos nem voltak olyan jó megmozdulásai, viszont a T1 meg nagyon jól nyomta a 0. percet fogva, mert már egyből ugye a Nautilus-t el tudták kapni az elején, tehát egy elképesztő, kemény fightot láttunk tőlük. Érdekes, érdekes. Ja, most van szünet, most tudok kimenni mosdóba, mindjárt jövök, kimegyek mosdóba, kiviszem a tányért, és akkor 2 perc múlva jövünk vissza, és akkor pont itt az elemzői rész lesz, jó? Mindjárt jövök egyszer. Red Bull gives you wings. You wish. In the dojo. You want to head high? In the dojo.
Hát mi történik itt? Mikor elmentem már itt, kivittem a kaját, meg minden. Azt hittem, hogy vissza se érek, mert nyomatják majd a dumát. Hát még másfél perc Szotyi time van, hát ezt nem tudom, hogy csinálták, de mindegy. Picit hosszabb reklámot raktak be. Na, hogy tetszett az első meccs nektek? Szurkoltunk itt a G2-nak, de hát igen, itt azért voltak kemény teamfightok, és tényleg szépen lassan egyesével ilyen 2-0-ás csere a T1 részéről, nem hibáztak, nem haltak meg. Akit éppen a Gragas ulti ellökött és beesett feléjük, azt kiszedték, és onnantól kezdve annyi elég volt nekik, és néha még egy-egy ember pluszba el tudtak kapni a Jin W-vel, vagy az ultiával, ezt továllja, vagy ugye éppen a Leona. Tényleg akit bedobtak, Aricsán, Leon, aztán akkor ott van tényleg a Gragas is még meg tudja fejelni, a Jin W le tudja fogni, hát igen, have fun, azt túlélni, az nem egy egyszerű sztori. Hát az európai csapatunk is 20 perc alatt lealászom múltkor, aztán 2-t kikaptak a GAM-tól. Igen, itt olvastam a dolgokat. Jó, na. Akkor egy dolgot itt még gyorsan megnézek, mert ezt a YouTube csatot néha lecsukom, de azóta Zsolti nem írt semmit, meg YouTube-on valamiért ott nem pörög a chat, de nem baj. Itt vagyunk Twitch-en, ez itt a fő sztori. Hát véget ért akkor az első meccsünk, most következik mindjárt a második meccs. Nézzük, mit beszélnek itt a elemzői asztalnál, és akkor meg mindjárt folytatjuk, és a vétó meg már következik, de most egy jó kis... Mercs, elején még nevetgéltek. Igen, és akkor innentől kezdve meg már... Ja, itt a legvége fightra váltottunk, de ott már leves volt. Igen, tehát amit te is írsz, Dave, az biztos, hogy valid, mert többször volt az, hogy a Leonát kergették, meg a Leonát ultizták le. Sajnos. Rossz volt a fókusz. Gragas pick volt az MVP. Gragas. Egy MVP-t kéne adni, Gragas kapná. Neki előtt van egy tablet, neki meg ilyen kis füzete? Füzetbe jegyzetel? The Lichbane Ari from Faker really trying to spread the map and responding super well with this high execution composition to what G2 wanted to do with the Nocturne Orianna combo. Még most nem mentek ki a levegőre, hátra beültek a kis öltözőbe, aztán mind a ketten ott vannak az öltözőbe, vagy a kis szobájukba. Ez ő volt a kamera így áttérbe. Most a mindes bokortól kergett az enemy blue, ameddig Pedriven egyedül maradt teljesen. Hát meg bejött mögé a Péker egyedül nagyon-nagyon jó helyre tudott betépézni. Túl sok fókusz volt a Leonán. Szerintem ez volt a probléma. Support fókusza, carry fókuszát. Jackie Love versus T1 made one piece of Jin propaganda that people were holding on a little bit too hard. And it just really hasn't, other than that, hasn't been good. But today, hát minden nagyon sok gank volt az Oriannára. Don't you worry. And he did. But ilyen szemkristálya van. We have to say that. I mean, the idea of kind of tempo, tegnap a szeme volt Ulki Johnnyzva, most szemkristályokat kap. Milyen stylist produkció lehet itt mögötte, hogy minden nap valami nagyon csilibilit nyomjanak. Na várj, ez pont ez a teamfight, amit mondasz, Lawyer Dave. Jó, de jó lesz látni a T1 megbeszélésén. Ja, ez pont azt mondom, ez a Vardit. Ez a Vardit a lehető legjobb volt. Legjobb volt. Oda ment. És konkrétan Hansama egyedül lesz, majd nézzétek meg. Mindenkit elhúzott ugye a Skarner ult, és nézzétek meg. Ott a Leona. Most jön majd a Jax TP. Entirely reliant on Jin for damage output, so it's not going to hurt too bad.
Faker, you can see at the bottom of your screen, is already on that flank. And the moment that breaks this, as we take a look at the center of your screen here, is this Gragas ultimate clear screen. If we can pause it one more time just to highlight what happens. We now have a perfect division on two sides. But Guma is safe and Fanker's on the flank. And all of these people for G2, you go, oh, it's 3 people, it's going to be great. Ori has no ult. Nocturne has no ult. None of those people matter. The one person that matters is all here, all on his lonesome on the side. We can play out the rest of the clip. You know what happens. And the second that Hans Sama isn't free to auto-attack, you know how much damage he's doing. There's no room for G2 to play this out. Mickey tries to make a heroic effort to save the fight, but in a sustained damage battle, when Guma is able to just flash away to egy jó Gragas ultival Sana szétszakították, de a Gragas ezt nagyon jól játszotta meg, mert a Gragas ultit, ami nagyon nehéz jól elnyomni, hogy mindenki jó helyre menjen. River would normally be a death sentence, but this Gragas creates so much space and disrupts these fights so effortlessly. I think we're seeing this pick a lot. Mert nem tudta, hogy Ari hátulról jön, mert nem volt ott vision. Tehát nem is tudta, hogy merre kite-oljon, csak próbált volna kite-olgatni, aztán nem tudom, megérkezett Péker barát is. De szinte nekik nem nehéz szerinted? Szerintem mindenkinek nehéz. Lehet, hogy ők profik és jobban átlátják, és jól el tudják dobni, de igen, valószínűleg már lehet, hogy van több ezer játék a kezébe az adott karakterrel, és már nem hibázna annyit. Valószínű, igen, azért. De azért Gragasszal jól ultizni azért annyira nem is könnyű szerintem. Tehát nehéz, de ők már olyan szinten játszanak vele, hogy nekik a nehéz is könnyebb. Be able to reposition with stuff like the Gragas and then on top of that the Ari. G2-tól valószínűleg egy Gragasban várható lesz. És ennyi számít, egy Gragas top, egy jó ultival megnyeri a teamfightot egyszer, kétszer, háromszor, négyszer, és a 5. körre meg be van finishelve a meccs. This is the thing that I think is genius, is because obviously both comps have a similar identity in the terms of like Ari wants to set up picks, you have this Nocturne Orianna combo to start a fight off favorably, but usually whoever goes first is favored, and the really big difference is egyszer tudott úgy jól kimenni, amikor ugye el is tudták kapni ugye Gumayusit, és konkrétan onnantól kezdve nem volt jól kihasználva. Egyszer volt az elején Leonára, azt nem értettem, meg volt még egyszer egy Leona lecsézelése, de az a izéttől jött, Broken Blade-től. Na mindegy, itt is vagyunk, mindjárt megyünk tovább a vétóra. Közben szava Dani, minden király, én a G2-nak szurkolok, 1-0 a T1-nak eddig, de hát ha 1-1-re ki tudják hozni ezt a szériát. Igen, BO1 már nincsen, ez már BO3. Yeah. If you lose this one, we'll just increase it to a best of 5. And it's a 2-2 after this, right? So G2 aren't eliminated. That's where my hopium's coming from. Kind of in this series, I just want to see good League of Legends mentality. And next series, you know, when we match up against Remélem, jó komolytához a G2. Hát ez most másodperceken ki fog derülni, mert most itt vagyunk már a vétónál. Szerencsére itt ugye mindig addig beszélgetnek itt a kaszterek, hogy már addig 4 banról félig meddig lemaradunk, és akkor már csak majdnem a pikkekre érkezünk majd be. A kedvenc csapatod? Világbajnokságon kívül követem az LEC-t, vagy valamelyik másik régiót? Kérlek szépen, Krisztián Laci. A kedvenc csapatom, a kedvenc orgom a Team Liquid, de ugye LoL-ban ők annyira nem feltétlen erősek, de az összes többi játékban ugye egész jók. Mondjuk jó, persze ott is olyan, annyira nem, de nekem a Liquid a kedvenc orgom vagy csapatom. Világbajnokságon kívül az LEC-t, vagy valamelyik másik régiót követem-e. Én ugye nagyon sok másik játékkal játszok, nagyon sok dolgom van, ezért még fullosan nem tudtam követni az összes többi ilyen lolos e-sportot. Most ugye kaptam ezt a lehetőséget, hogy a Words & Co streamer lehetek egyedülként az országba, ezért így most ugye folyamatosan 1 hónapon keresztül az összes pro csapatot így tudom követni, tök jól átlátom őket. Ezen kívül, hogyha nincsen ilyen lehetőségem, akkor ugye rengeteg másik melón van, amik elveszik a egynapi időmet, tehát nem tudok másik régiókat, még meg az LEC-t se konkrétan nézni. Tényleg, ha csak LoL streamelnék és LoL tennék ki minden napot, akkor valószínűleg meg tudnám csinálni, de a LoL mellett ott a PUBG, volt Valorant, TFT, most van a Csé, van az MSB szervezés, vannak új játékok, hagyjuk is, hogy mennyit lehetne játszani itt a dolgokkal. Na, Gragasban nincsen amúgy ilyen meglepő, Fakernek kihozták ugyanúgy a Arit, ugyanúgy megpróbálják ezt a Nocturne Ori kombót, viszont topon behoznak egy Gnárt, amivel
hát egy picit meg tudják változtatni a dolgot, és úgy látszik az EUS kap egy Rumble-t, amivel már játszott egyszer, de egy jó kis Jax-ra átváltanak, amivel ugyanúgy játszott már. Mindjárt nézzük, hogy Zeusnak Zeus már egyszer játszott vele, de akkor pont kikapott vele, tehát ő is egy 0%-os véréttel van ott. Jax, és Jax lett le redizve. Jó, nézzük, hogy most a Jax, mit tudom én, 25%-os lose rate az tud-e növekedni, vagy sem. Jaxnak nagyon rossz a win lose rate-je, igen. Broxát kedvelem? Persze. Múltkor találkoztam Broxával, voltam egy... Gondolkozok, milyen rendezvényen voltam. Ott volt Broxa is. MSI-on. Amikor voltunk MSI-on, ugye a görög All Stars Adventures-ös nyertes csapattal, ugye Pares, Perslovas, ki van még, AK, Eniver és én, így voltunk az MSI-on, és ott volt Broxa is, volt egy ilyen külön party, és akkor ott a nagy ágyuk, ott volt mindenki, ez egy jó buli volt. Lehet megmutatják, hogy kell használni? Lehet, hogy megmutatják, hogy kell használni a Jax-et, én is mindig ezzel biztatom magam, hogy de majd most ő megmutatja, na majd Öskén megmutatja, aztán ja. Nézzük, na majd a következő amikor lesz fizicsacsi, és az nagyon szuper lenne, igen. Jó kis Unicorns of Love még, úgy tudom én hány éve volt, 10 éve? Ez elég régi sztori, de az elég jó volt. Remélem majd ezért Alice döntő kicsit közvetítheted? Hát igen, itt ez a jó szó, amit mondasz, hogy közvetítheted. A Words ugye most megkeresett, hogy ezt tudom közvetíteni, másról ugye nem nagyon volt szó, és itt ugye nagyon durva jogokat kell megvenni, meg fizetni, meg mindent csinálni, hogy ezt tud közvetíteni, tehát azért ez nem ilyen egyszerű, hogy akkor azt mondom, hogy Alice-t akkor közvetítem, és akkor csak benyomom a streamet és nyomom, hanem itt mert LOL partnerről ezért kaptam rá most lehetőséget. Azt hiszed, Broxa 35 év körül van, azt mondta, hogy egyedűs veled? De azt nem tudom mondjuk, hogy hány éves. Kint voltál mozba megnézni az UL versus Napit meccset, nagyon élmény volt, az biztos, azt elhiszem. Moziba lolos versenyeket nézni. 95-es születésű? Hát akkor 4 évvel idősebb vagyok nála. Gumajus ismét hozott egy kis gint. Nézzük, hogy Kerria mit fog hozni. Leona ugyanúgy bent van, tehát akár valószínűleg az lehet. Botra ugyanúgy megpróbálják azt a Nautilus-t, viszont Pajsza barát lesz vele. Hát akkor sok változás nincsen, hogy őszinte legyek. 2-2. Új karakter van. 3 ugyanaz, mint az előbb. A Nautilus amúgy nem volt baj, csak Miki ellen lépegetett. Nautilus nagyon jó karakter, azon nincsen be szerintem. Broxa hiányzik az a FNAF-it. Vipo, Caps, régi szép idők. Bezony. Jó, de majdnem akiket írtál itt vannak, csak már más csapatokban meg van, aki nincs is itt. Hát a Gnárpik lehet, hogy veszélyes, de azért annyira jó Gnár ultikat én a Words-ön még amúgy nem láttam. Leginkább a Gnárról most az, ami az emlékezetemben van, az az, hogy kis formában ott vannak és dobálóznak, és mire már meghal mindenki, akkor alakulnak át. Tehát olyat nem láttam még, hogy egy Gnár nagy formában átalakul, tépézik, beugrik, 5-öt hozzácsap a falnak és nyerik. Tehát olyan még nem volt itt a Words-ön. Vagy ha volt, akkor pont nem láttam. Tehát kíváncsi vagyok, hogy most látunk esetleg ilyet. Hát igen, a fejünkben a Gnár ulti az úgy néz ki, de azért ezt meg is kell csinálni. Let's go, G2, papapára. Na, valakinek az apukája és ott van, de menő. Pékeres póló. És asszonynak. Kamerások, fotósok, mindenki. Hát Capsule-nek jó ultik, de... ahhoz egy jó Nocturne ult is kell, és nem Capsule jó ultia kell. Nem az, hogy ne carry-ára menjenek, mint az előző gameben. Jó fókusz kell a G2-tól, és akkor meg lesznek. Szívem bedobhatná Reckless-t is, néha carry helyére, persze carry a legjobb, de megnézni a Rex support. Ott poziba, ja. Hát ja. Carry elég jól nyomja, de igen. Már Reckless is ott van, azért becsücsülhetne egy kicsit.
would even break up, probably. So I've just been so happy to continue to follow this roster. Hát írom, hogy az előbb Kevsznek szerintem kiese volt. Szerintem 0-1-6-ba volt, amikor néztem a statját, hogy kie nem volt, alig halt, és rengeteg asszisztja volt. Let's see about the level 1 though. That was not a cool story for Mickey last time. He's getting the heck out of there. Yeah, I do think though, like T1 was kind of on everyone's bingo card as the team that was probably most. Hát ez így van, Gergő, amit mondasz Leonának. Hoppá, mi történik itt a képpel? Jó, most részegek lettünk, ilyen, hogyha részeg valaki? Mi történik? Ez mi történik? Jó, valami nagy delay. Hopp, megjavult. Mi a fenét nyomtak be, ilyen részeg effektet kaptunk. Kemény. Tehát ja, Kevsz nem kapott killeket. Nem tudott megszaladni az elején. Igen, nincsenek a szokásos lane swapok. Aha. Broken Blade az nyomja neki. Pókolnia kell non-stop, hogy tudja a Ranger a milit. Azt mondom, hogy topon nyernie kéne 1v1-be, szerintem nem. Hát igen, Bázerapó konkrétan. Viszont hamarabb lett 2-es az EUS barát. A potit mindjárt el is kell, hogy nyomja. Hát igen, itt aki hamarabb 2-es, az ott azért trédeket elindíthatja sokkal jobban. Tök jó, nézni a statokat, hogy kinek mennyi farmja van. Megint nem flash-elt el Kevsz, de most azért ez jobban fight neki. Level 3 erősebb Bagnár. Hát, akkor van egy rossz hírem. Nem a level 3-asok. Putting pressure on towards mid lane as this Nocturne and Owner shows up, that could be an absolute disaster, but he's trying to do so nice and early. And flashes away from the charm. Does spring it out from Yike for a little bit of extra movement speed on the chase. Fake it here, might have to flash because Yike is looking for their fogja érni, de nem mer tovább menni. Exactly, you can't overchase in those situations running past those mid lane brush, and so Unertől félt, aztán inkább a biztosat válaszoljon. A boton megérkezik egy kis teamfightunk, GL&HF szépen pörög. The number one most obvious thing in the entire game is Vi plus Ahri. Level 6, guess what? You're dead. And now Caps does not have his flash. We'll see about the timer for it to come back up, but that is a huge alarm that goes off and kind of changes your mid lane vision priority. Like you constantly have to keep track of it. And even look at this path from Owner, who sweeps around midre gondolsz, hogy to come seal nem away your flash-el, Raptor spawn. vagy mire? Whenever mid lane matchup is a big point, the mid lane steal away of Raptors for junglers is always a very, very high objective, because that allows you to continue to camp around mid lane without dropping resources. Jaj, ez a kuc-kuc torkomra. Végre írtam, tehát ez jó volt neki. Megszakítja? Megszakítja bezony. Szerés, hogy a farm-centrikusság szólok, tudom, mert levárnom, berontanak, meg úlinoznak. Ja igen, hát igen. Ez elég így van sajnos. De hát itt nézd meg. Simán 15. percig is 0-0 lehet az állás. Láttunk már erre példát. Meg arra is láttunk már példát, hogy 14. perc és 14 ölés. Some similar stuff there. They got the ward onto the second spawn of T1 Raptors, so it will see Owner's position. Ownernek van a legjobb KD-ája a világbajnokságon, az kemény. Chase continues as Hansama tries to put some damage back onto Mickey. Mickey down to 200 HP. Hansama stunned as well. The hook wide there from Mickey. Az mellé ment. Az Ignite kijött a Leonától. Minden más Summoner spell még bent van a boton. Jajk át tudja venni esetleg azt a botot haza backkelnek. Kell ugrani Broken Blade-nek. 6-os lett Zeus. The reset and actually pick up this wave because Owner is going to be on that top half of the map, but
I think this is still a nice little win for the És T1 amikor bot lane nem in the 2v2. végzett Jungle az első cleareddel, és 0-4 az állás az enemének. Ez egy horror szokott lenni általában, igen. After game one, kind of puts his name in the hat as well, but Ono, I think, has just been so consistent for T1 here at Worlds. Especially on the Vi pick. Like, you think back to their game against BLG, where BLG were consistently trying to play on sides, but it was Owner showing up. Now you get guys trying to hover in Mickey, and it's Owner in position alongside Keria. It was kind of this duo that was such a threat in the early stages to deny a lot of these early leads, or accelerating some of the early gold leads that teams picked up against them. De még annál jobbak is, tehát itt percenként 12,5 a legjobb farm eddig, amit Caps csinált pont Jónnal, valami 33 perc alatt. Tehát igen, itt elég durva farmok vannak, és én így gondolkozok, hogy a fenébe tudnak annyit összeszedni, mert én még annyi mobban nem is találkozok, mikor mindent elvinném úgyse. Hát valamit nagyon jól csinálnak. Na! Broken Blade, 6-os. Jó is lenne, hogy gyorsan át tudna alakulni. Az jó volt nagyon Mikitől a flash, de a többiek is kiflasheltek. Leona is bejön, fékez és ultizik. 4v4 van. És véget is ér a dal. Ebből nem lesz kill, és pörög tovább a timer. Szabadoma, hát az első meccsen G2-nak nem annyira volt jó a fókusza, Leonát fókuszálták inkább, és így a carryk életben maradtak, aztán azok megszaladtak. Apró hibákat követett el a G2, nagyon sok teamfightba 2-t el tudott vinni a T1, a G2 meg semmit, és 5.-6. teamfightra ez már túl sok lett. Hát nagyobb ennyi volt az előző game domma, de most 2 percnél tartunk, és még nem nagyon voltak hibák szerencsére. Tehát eddig jó minden. Igen, a Voidokat előbb is el tudták vinni, aztán meg a T1 az összes sárkányt elvitte, most jelenleg még egyet se vitte el, tehát itt all good. And T1 were trying to be sneaky against Broken Blade there, but the ward just spots them out. Okay, start for G2. T1, though, will still be relatively happy with the position they're in. They have a slight gold lead for Zeus. They have a slightly larger gold lead for Gumayusi on this Jhin. And they really Topon back-kelnek haza. Valószínűleg Zeus fog topra felszaladni, nem akar elhasználni erre teleportot, meg nem is kell neki. Supportok még 5-ösek, majd nekik is kellene fog az a level 6. I mean, I'm not even trying to give you guys coke. Don't do it, man. I mean, we want good League of Legends. Sorry? No, you're off. No more talking. Shots told me to, but I legit actually prefer the G2 comp side with the small adjustments that they made in this game. So, na nézzük azt a Jax Gnar 1v1-et. Ja, igen, a Jax beugrik, és aztán nyert, ugye a Gnar ki tudja ugrani. De nézzük a Gnar. Gnar ultit. Nem tudom, hogy 1v1-be el akarja nyomni. Gnar annyira kis OP karakter. Tényleg egy jó Gnar ult, tehát nem is nagyon tudom, hogy mi az, ami még jobban néz ki. Hát ez ennyi. Ez ennyi. Instanta. Vagy hát nem instant, mert azért már eltelt azóta 4 perc, de megint ugyanúgy az első sárkányt elviszik, a G2 nem is reagál rá, nem is tud rá reagálni. Tegnap, az előző meccsen is igen, hasonló forgatókönyv volt. The Ahri plus the Vi here find themselves a pick. Already, you see the bottom lane moving up. One of the biggest objectives when you do have Vi Ahri is to try and control the vision between the river here, so you can have jó, Broken Blade most egész jól áttopon amúgy. Az a baj, a V megy fel, nem a Nocturne. Nocturne még nem nagyon ultizott szerintem itt, nem? Warding up here too as well. And so Caps, I mean, he has had confidence this game in his movement, which has definitely been very key, and his flash cooldown that was actually blown has gone unpunished. So at least they're doing quite well on that front.
Mekkora help a supporttól. Shift GL&HF in towards mid and try and make some sort of play on towards caps with the curtain call, especially when you've only got 50 seconds until those void grubs are up. But it looks like they're just going to shift Egy perc múlva érkezik a következő void grub, már most ide jönnek setupolni. Meg is történt a swap, és akkor most jön az Ari. Ó, hát igen. A bombó kombó megérkezett. Ari V. Beugrott. Kijött az ulti. Miki barát megint el lett ott kapva sajnos. Hát igen, az ugrándozásra azért itt nem lesz annyira egyszerű számítani. Like you've now burnt both Faker's ult and Owner's ult right before the Void Grub spawn, so I'm not going to say it was a planned good death, but could actually work out as a decent death here for Vision nélkül kimennek, de hát most oda nem tud mindenhova is wardot rakni, azt most erre számítani, hogy majd ott átugranak. Szomorú, viszont itt nagy probléma lehet. Találkozott egy Owner, ez egy 2-0. To try and escape from Owner, who flashes forward. Another Vault Breaker. Broken Blade trying to dodge it. Owner holds it forever. Owner finds another as Broken Blade can't escape his clutches. Apró hibák ismét elkezdődtek. Ilyet már láttunk, a Void Grub az 6-0 lesz, de hát ez nem tudom, hogy mennyire lesz jó vagy nem jó. Valószínűleg hamarabb jobb, mint rossz, de annyira nem is durva. Péker. You put everyone on pause. Wait, when you said that, everyone's like... Hoppá! Milyen dodge-ot nyomott? Hoppá, na ez kell ide! Na ez kell ide! Bam! És nem, nincs rajta még egy autóatak, hát akkor nem ez kell ide. A fókusz jó volt, csak össze-vissza érkeztek. Péker még gyönyörű szépen egy HP-ről el tud jönni, nagyon jó volt a flash-e. Kerje meg tovább. De ennyi, ebben nincs itt több. Péker jön vissza topra. Hát igen, Owner az már 3-0-ban van. Oh man, Faker with one of his getaways. Regardless, Mickey should be able to get out here with just the Gromp steal for Owner, but man, another one, this is a big investment too, as we'll take a look. You mentioned mennyi ultit kapott? 2-t, 3-at, 3 ultit kapott. Now it's kind of the reverse situation, and Faker did get that little, you know, 3 ultit kapott. vision toggle by the observer. Hát igen, Dani, ez sajnos ez így van. Nautilus ulti, Kai'Sa ulti, Nocturne ulti. És ennyi. Közben meg Gnar ulti valószínűleg jó volt. A Gnar ulti, meg a Caps ulti. Oriannával be lett kombózva, de Deus el tudták kapni, mondjuk ez jó. Csak kérdés, hogy most mi történik a botlane-nel. Mondjuk itt van Yike is, ez 2v3, de Caps eléggé lovos. Szerintem ebből nagyon sok minden nem lesz. Mondjuk jön le Nautilus is dive-ra, jó lehet. First turret megvan a G2-nak, az jó. Kicsi goldot azért hoztak ebből vissza. 800 gold különbség, amúgy az egész jó, 3-1-nél. Viszont Zeus is most hozza topon a pléteket, meg ha akarja, még a tornit is be tudja hozni. Sima. Nagyon sima. Kind of response from G2 because they get their bonus first 1500 gold as well, and ismét vissza. Where you really want to see the reset and jó nyomja. Derülni alól kijönne konzolra? Hát, nem nagyon hallottam róla, hogy ilyet terveznek csinálni. Are able to get a little bit more gold. And now you've got first items almost complete across the board. It's only BB Nekető ADKR is statikkal kezdett. and the teleport back in, but I'm curious now what you want to do. Both Dragon and Rift Herald up and available. I think T1 megérkezett a második sárkányunk is. 6-0-es Void Grabok meg Sarik csatája. Void Grabokat már ugye elvitték. Viszont ott van ugye Herald is, tehát akár mehetnének Heraldra is. Igen, szép dodge volt Keriától. Topra meg is érkezett a Owner meg az Zeus kombója. Broken Blade-nek esélyese volt, nagyon szépen elkapták. Jó volt.
Hát egy-egy, a Sari viszont a Heraldot elviszi a T1, aztán azzal majd fejelgetnek minden egyet, gondolom. You are not going to have a split pusher that can use these. We're going to make sure of it because while we did give up the 6 scrub buff, you know, we killed Broken Blade when we did that, and then we're going to keep looking for kills on him and try and really put that Gnar behind to the point that Zeus is going to be able to control side lanes. Faker is going to be able to get charm hits once again. Mickey thought he was safe in his own jungle, but there is nowhere safe from T1. Ismét hiba hátán. Miki barát próbálna kimenni, egyszerűen nem tud, mert a saját erdejükből négyen kiugranak. Ott volt a Faker taunt vagy charm, aztán ott volt a Keryának a lefogása. Igen, Miki barátot nagyon sűrűn levadásszák, közben itt hát ez mindenki érkezik, de két turret alatt dive-olják, Hansemának jönni kell kifele, ott Owner biztos levadásza. Óha, nagy a baj, Caps is ott van, Keryát most talán le tudják vadászni, oké, az egyszer megvan. Közben Owner ugye elkapta Hansemát, egy-egyes csere, bocsánat, nem. 2 halt meg, mert meghalt Zeus is. Beautiful, and it meant that they got the turnaround on Tarkaria and Zeus, even with Mickey missing the flash hook. Yeah, Zeus wanted to play the tether range on Na, the fear hát igen, lehet, hogy a T1 picit sokat akar, csak volt az a három turret közötti dive. Here's another look at the start, and they're trying to go for the dive. They even get the rift tail knock up there on Igen, Jájk jó volt. Aha, szép. Jó volt az a ultika. Hát ezt jól megcsinálták igazából. Akik túlságosan bejöttek, azok megfizették az árát érte. De úgy rosszabbak nézett ki, sokkal rosszabbnak nézett ki, hogy őszinte legyek. Kereken 2000 gold különbség van. Szóval durva, hogy Caps 1100-zal vezet most, és most kapott már egy killt. Az mondjuk kemény ott minden. Az jó. A bombó kombójukhoz ez most nagyon jó. The big shockwave plays are going to be the ones that you need to try and leverage yourself. Megint az egész erdő ki van varrozva. Megérkeznek 4-en botra. Oké. Tír egyet beviszi Caps. Ismét goldok jönnek oda a házhoz. Viszont boton ők is beviszik. A Tír 2-t már. Menekás midre, Faker megy át topra. Köszönöm, 12-es amúgy, az menő. És a TP-k megint milyen jól ki vannak használva. Új. Hát igen. Gyönyörűen használja a T1 a TP-t, maradjunk ennyibe. Annyira jók azok az a pinkot topon, annyira jó, hogy hihetetlen. Kemény. Was a little bit questionable. I know that they also have Gnar pushing on bottom side, but after Caps took the first tower on top side and then pushed the next wave, is nagyon mélyen be van varrolva. Hát, ja. Mondjuk az most voltak ott vardozták ki, az ugye nem ping, az le fog járni, de az a ping ott topon, ott mélyen, bármikor, amikor egyik split pusher megindul, a hátulról bejön. Amúgy ez jó. Ez jó. De mind a két oldalt, ha megnézitek, top side-on is, meg bot side-on is ott van. Kemény. Egy ping. Konkrétan kötelező minden meccsben, minden lanernek pinkeket vennie. Nincs pink, akkor nagyon nagy hátrányban lesz a csapat. Vision managementet megnyeri a T1 eddig? Hát... akár mondhatjuk ezt, és mondjuk érdekes, hogy a G2-nál 3 kék van, meg 2 piros. T1-nál 3 piros, 1 kék, 1 sárga.
Általában 4 piros szokott lenni, meg egy kék. De ezek szerint akkor itt másképp csinálják a dolgokat. Ajaj, jó, 2 falhoz vágott, az akár jó is lehet. Jajk meg Caps ráment Gumayusira, és fél HP-je megmaradt. Hát ez elég érdekes történet. Mikit megint el tudták kapni, ismét 1-0-ás csere. Gumayusi kiflasselt ott mindent. Dupla ult elment Gumayusi, és Gumayusi tényleg 75-80%-on van életügyileg. Várjatok, már itt Sarira is akarnak menni, meg Baronra is akarnak menni. U3-ban van Miki barát, azt még azért annyira nem nevezném nagy feednek, de igen, több mint a többi, az tuti, többek 0-1-ben vannak, meg ott Gnár is van 2-ben. Hát most ezt minek mondod, support gapnek, vagy csapat gapnek, hogy a supportot így hagyott, hogy elkapják. A T1 nagyon szépen ügyesen játszik együtt, a G2-nál meg a support az LL megy és messzi vannak. Tehát ez ugye kétértelmű, mert lehet, hogy Miki egy picit ellépeget, lehet, hogy Kerry is csinál ilyeneket, csak mivel a G2 nem állnak 4-en egy bokorba, hogy elkapják és megbüntessék, ezért Kerryával nem történnek ilyen dolgok. Hát azt remélem tudod, Gil, hogy összes meccsen a supportot adja az AD carry-t leginkább, nem mindig kísérik. Nem nagyon járnak pár a párban a support az AD carry-vel. Ja, teamfight-ba gondoltad? Hát igen, hogyha a vardozás közben elkapják, akkor úgy nehéz, hogy teamfight-ba ott legyen vele. Vagy ha egy Gragas ulti eldob, meg egy Skader ulti elhúz, de amúgy értem, hogy itt az is igazad van, de ja, ez elég nem annyira egyszerű. Kinek szurkolok? Hát én a G2-nak szurkolok, egyértelmű. Csak az európai csapatoknak szurkolunk, aztán nyilván jelen fényévekkel jobb játékot mutat. Meglátjuk, hogy mi lesz a vége. Like losing side lane turrets for investing on that bottom side. And again, T1 playing off wave states excellently, pushing mid, catching out G2, and now G2. Jó, a G2 azt mondja, hogy jó. Gnár majd érkezik egyszer TP-vel, Faker jön hátba, jön Gnár is hátba. Hansamának kell itt óvatosan játszania. Oké, eddig nagyon szépen defelik. Oké, Capsre jött az ulti. All-ineztek egyet Capsre, ketten ott vannak egy HP-n. Hansama gyönyörű szép ultit nyomott, double kill. Ott van double kill, nagyon szép 2v2 Miki. A Gnárral át tud alakulni. Gyönyörű, az meg lesz, bam! Hozzá is vágta a falhoz, ott van! Na ilyen G2 fightok kellenek, 4-2-ért mehet a mides tier 1-es turret, és Faker is 1 HP-val élte túl. Na ez a nem mindegy. Az a Gnár majdnem megtalálta. Visszavágott a G2, ez volt az első teamfight, amit a G2 nyert. Konkrétan. Oda nézzek, Nocturne ulti egyedül Gumayusira befíreli, és konkrétan 1v1-be el tudja vadászni. Gond nélkül le tudta vadászni. Addig meg itt a többiek Hansamad nagyon szépet be tudott ugrani. Az nagyon jó volt. Aztán meg a Gnár is pont át tudott változni. És itt. Ja, szép. Igen, Hansamot kapott, jó. Goldokat közben vártak, melyet el is indult. Hoppá, megint a kombó, Fakert instant kiszedték. Viszont Hansamára is aztán ment a válasz. Owner 6-1-jel. Nehogy már aztán itt keménykedjenek. Jajk elkapja most Kerryát. Kerry se tud innen menekülni, 1v4 vardokat azért még kidobálgatja. Még a halála előtt még azért 3 vardot lenyomott.
Szép. 2-1-es csere. Ismét jó a G2-nak ez a történet. Goldba jönnek szépen vissza. És ahhoz képest, hogy Caps vezetett 1100-zal, most már ő behindba van. Cserébe Hansama vette át a vezetést, igaz 1000 goldal és most halott, mire újra éled, addigra blyyyy majdnem utol is éri. De ja, 9-11 az állás, Sari 1 perc, Baron van. Na nézzük. Ezt a mides teamfightot megnézzük még egyszer, amire egy picit lemaradtunk. Hansama akart rámenni. Ó, nagyon jó volt az Ori ulti. Hát igen, ez a Wombo kombó jó volt itt. Most működött. Ez, amit hoztak, Ori Nocturne ulti kiszedte Pékert elég szépen. Jó volt. Doesn't have control at top. Wave on bot pushing in against G2. They have to sort out side lanes before they can really contest this. So I'm really glad they actually got to show us the beginning of the play, because I was under the impression G2 had just pulled the trigger. When it jumped back to us, I was under the impression that G2 were the ones starting out, but it's actually Faker who went forward, and Yike just tried to punish him. So let's see about the next Dragon setup here as they move in. T1 Gold difference volt majdnem 5000 is, de most azért szépen visszajöttek ilyen 2000 környékére. Jó. Nézzük ez a harmadik sárkányér a fightot, ott vannak a G2-nál 5-en, mindenki itt van, kijön a Nocturne ulti, 1v5-ben megint tölik Zeus barátot, Zeus nagyon sok időt tud nyerni azzal a kis órával, nagyon szép volt az a Orianna ulti, Owner beugrik, GL van, ő meghal, a Gnár ulti nagyon szép, nem tudják lekövetni, Keriát pedig Pékert nagyon szépen eltettek, Péker lovos, a Gnár megint beugrik, ott van! Gyönyörű, nagyon szép blyyyy, meg Keria már a Keria biztos, hogy meg fog halni. Blyyyt nézzük, hogy el tudják kapni. Mindjárt átvászik a Gnár, tud egyet ugrani, szlovolni. Az meg lesz, az meg lesz. Blyyt is le fogják tudni vadászni, ott van a piros rajta, biztos, hogy lassítja, nagyon szépen dodge-olnak. Capsnek el kell, hogy vigye a killt, ott van. 1100 golddal megy az öreg Kajsa, és tudnak menni Baronra. Nézzük, hogy lesz elég damerre. 5-2-es csere volt. Nagyon szép volt. Viszont a Baronra meg kevesek. Meg kell várnunk a többieket. A Gnár pick az nagyon jó volt. Hát, szokásos Jax. Nem értem a Jax picket. Ja, a Jaxnek már megvan a full zonyája, igen. A Jax pick az kemény. Konkrétan a Jax, mintha nem működne Wörthön, és mindenki hozza. És ezek után mondják, hogy a top nem annyira fontos, mindkét meccsen ők döntik el, eddig igen. Eddig nem láttam még jogon előtt, most itt volt. Végre! Igen. Csak az volt a baj, mondjuk nem feltétlenül volt baj, hogy senki nem tudott azzal foglalkozni, még Faker meg a Leónak falhoz volt vágva, de nem volt ezzel probléma, mert nagyon szépen. Nézd meg! Az Orion, a Nocturne ulti miatt az összes T1 játékos hátrafele ment, egyedül ott tudott maradni a... Aha, nézd meg, tehát ki tudta nyomni, de úgy majdnem Fakert 1v1-ben meg is tudta ölni, tehát nagyon szép volt. Jó volt a beugrás, és konkrétan Broken Blade leszette 1v3-ba Fakert. Úgyhogy még másik két ember is őt ütette, nagyon szép volt. Szép van nagyon. Igen, itt... hát lehet, hogy igen, Blyyyt akarták bevédeni a T1-osok a Nocturne ulti miatt, de ez a Nocturne ulti ez így volt tökéletes amúgy, mert... milyen dam. Na nézzük! Legyünk harmadik pályára? 1-1-es? Comeback? G2-tól? G2 az a topot végig behozta, 3000 gold ott van. Azt mondják, hogy oké, szevasztok, ennyi elég volt. Menjünk haza, biztosra megyünk, nem kell a riszki. Helyes. Még perc a Sari. Másfél perc a Baron. Úgy szerinted akkor én gumával nem hypercarryt játszatni? Hát nem vágom. Most mindkét csapat egy teljesen jó meccs. Igen, az eleje pedig nem indult jól a G2-nak, de most ez az előző két teamfight, ez jó volt már nekik. Hát most ez volt a comeback, igen. Arra megnézzük a izét, a goldot. Megnézitek, végigvezetett a T1. Elég sok golddal, és most itt volt egy kis törés, pont a G2 átvette a vezetés, és már 3000 golddal vezetnek. Tehát igen, ez utolsó két teamfight eredménye ez.
Megnézett damage-et, itt azért az Orion elég jókat damol. Most azért látszódik, hogy Capsnél ott azért van 4 kill. 4 kill, meg 1200 gold előny azért, az meglátszódik a mideseknél. Nagyon szépen beviszik a Baronnal a botot is. Jax az most back-kel még csak. Hát fél perc van már, csak a Baronba ezt elengedik. Bevitték az összes T1-et, T2-t, topot végigvitték. Kell back-kelnek. Nem akarnak fölöslegesen meghalni. 4000 golddal így is mennek. Ennyi nekik elég. Three items on Han Summer alongside that Seeker's Arm Guard. 3 on Caps, but the King has got his crown. Death cap completed for Faker. It may be heavy, but Faker was the one that stepped up at MSI in that 5-game series to deny G2 Game 5. Will it be Faker again? Jax picknél lehetett, hogy ez lesz az eredmény. Hát aki Jaxet pickkel általában veszít lassan, mert ezt kimondhatjuk, mert konkrétan eléggé ezek szoktak bekövetkezni. Közben nézzétek meg, ott van Yike-nál is, meg Ownernél is egy GA. Ez azért van, hogy beugornak, ha esetleg meghalnak, akkor... Wait, Mickey flashed into a wall and hooked? Never seen that before, eh? No. I think he was looking for the flash. I never saw what he did actually. It's just crazy. Back to Yike though, he's also got a Guardian Angel. So, you know, Yike is going to be able to go deep, and Caps has been able to stay so safe with his Zhonyas in the back line, just constantly providing so much threat. Na, topon van az Zeus barát, Vardja van amúgy hátul, ahová tudnak teleportálni, nézzük, hogy hátra fog eljönni, oda jön hátra, így jön, na ez lesz a kemény, hátba jön Jax egyedül, a többiek is elindulnak, Hansamra raugat és Hansamet le tudja szedni, egy HP, de hát abból nem fognak sajnos, az ultival, kis kiflessel, hát miért benne történik itt, hogy tud eljönni egy HP-val, nem akarom elhinni, hogy ebből ki tud jönni. Uramisten, na azért mindent elpörköltek rá, hogy meglegyen. Na ez most egy nagyon szép Jax teleport volt. A T1 ezekkel a kis súnyi teleportokkal hátulról. Így kell teleportot használni. Na ez egy igazi teleport használat, szép. Nagyon jól nyomja a T1. Mickey próbál csiki-csukizni, abból nem lett semmi, de Hansama. Minél jobban húzták az időt, hogy minél később halljon meg. Kevésbé érjen vissza a Sarihoz. It actually is strategically sound to delay the Nautilus death for a longer death timer there. So they actually even hurt them further, knowing that he is a dead man walking, chasing him around, but it's all about the teleport. And look at this setup as well, right before the tower goes down. Yeah, he's Broken Blade goes on towards Owner, but it's Faker as he starts to shove out, he buys igen, space. csak Nárulti most csak egyet talált el, ott annyira nem volt jó. Hansama az nagyon kemény volt ezzel a Ownert. Aha, minden, Zeus. Zeus flash kipörgött. TP gyönyörűen használják amúgy, igen. Ja, azt nézem én is, hogy a Viaz megfejelte a falat. Na, Zeusra mennek. 1v2, 1v3. Zeus az kicsit tud időt húzni, de a T1 az azt mondja, hogy ezt elengedi. Hoppá, kipörög egy Gnárult ismét. Ez viszont egy 5v4, ez így jó, hogyha nincsen Jax. Tehát 5v4-be tudnak pusolni, a top az megvan, a midet el tudják vinni. Lehet, hogy újraillott top, de azt most újra le tudják ütni. Ugye a boton sincsen turret, ez most nagyon jó lehet, hogy G2-nak mind a 3 minit be tudják ütni. Az összes szuper minion ott lesz. Még topot kellene bevinni, mert az most... Top az most beír, de oda már nem tudnak kimenni. Nem baj, 2 az megvan. Van Baron. 5 perc múlva lesz Elder. A mid meg a bot az non-stop pusolni fog. Nézzük, hogy rámennek-e Baronra. Azt mondják, hát van még 20 másodpercünk, akkor miért nem mennénk rá? Oké. Jön a Gnárulti, de hát olyan gyorsan lemegy a Baron. Nem mondott komolyan, belopja! Belopja! Nem mondom, hogy 1v5, de beugrik Owner. Szevasz! Be is loptam. Gond nélkül azt a pre-baron belopja úgy. Atyavilág.
Mekkora stíl volt. Hát igen, ez most azért probléma, mert hogyha azt a baront a G2 viszi el, freebe tud finishelni. Na nézzük, topon itt vannak amúgy, topon itt vannak 4-en, 5-en. Mind az 5-en itt vannak. Azt az inhibitort, ha be tudják ütni, akkor nagyon durván jönnek majd a minionok, ez amúgy jó lehet ugyanúgy nekik. Viszont, aha, Faker elindul, nagyon jó, Ori ulti, Nautilus ulti, Gnár ulti, mindenki jön. Nézzük, Hansama tud-e annyit damage-elni, hogy jó legyen ez a sztori. Zeus nem sebzik konkrétan, Zeusra 0 damage-e van, 0 damage-e van. Teljesen hihetetlen, 0 damage van arra a Jaxre. Atyavilág. Vigyázz meg, Gumajus, ilyen nincsen flash-e. Atyavilág. Na ezt a teamfight-os damage-et mutassák meg nekem. Mennyi sebzett arra. Na, nincs itt az bővítmény, haló. Nem működik a bővítmény. Kellene legyen az ikon. Ez az egyen csak be. Hát igen, most nagy pushuk lesz, mert most 2,5 percig a nagy mobok jönnek. And you see it here in the team fight, right? Faker goes in, good charm, the shockwave jó is volt. great, but his broken blade goes forward. It's Zeus who nobody can get through this health bar. Faker zónyája levitte azt a Gnár ultit. Baronna már vége lehetne, ez így van. Ez így van, Baronna már vége lehetne. Nézd meg, az a Jax, az csak pörög, hát semmi. Semmit nem kapott. Mondjuk Ják durván elvitte egy HP-n azt a izét. Leónát, az mondjuk az kemény volt. Kemény. Jó. Másfél perc van még itt a inhibitor éledésekből, minden lane pushol. Na ez. Utolsó push láthatjuk a G2-tól és tudnak finishelni. Az a durva, hogy 3000 gold alatt T1 megy. Visszavette a vezetést a win probability szerint is a T1. Náluk van ugye 4 sárkány már. Topos minionokat is biztos, hogy meg kell várják, hogy jobban szétváljanak. A Baron az most jár le a T1-nak. És 2 perc az Elder. Na most! Meg kell várni a topot, ott topon már 4 nagy mob fog jönni, az nagyon jó lesz. Nézd meg, topon 4! Topon nagyon kemény lesz, csak ezt egy picit még várjanak rá. Ahogy az topon odaér, az nagyon bika lesz, mert azt valakinek ki kell defelni, addig meg boton be tudják ütni valószínűleg az egyik turretet. Valószínűleg 4 völgybe fognak maradni. Broken Blade oda megy, hogy még jobban haladjon az a lane. Broken Blade beugrik. 1 perc az Elder. Nem nagyon akarnak vele foglalkozni. Faker nagyon szépen elvitte a mobokat. Zeus néz meg egyedül a tizét damolja a mobokat, nem engedi, hogy ott közelebb menjenek. Gnár az mindjárt rá tud változni, viszont ott elég rosszul néz ki. Capsnek kell kijönnie. Miki beragad. Miki mondjuk ki tudott ultizni, Broken Blade is kiultizott már. Kijött a Nocturne ulti, kijött az Ori ulti, és konkrétan nem történt semmi. Hullon van mindenki. Nem tud a G2 tovább menni. Nem tud semmit csinálni. 10 másodperc, éledni fog a mid, éledni fog a bot inhibitor, és 40 szek múlva ott is lesz az Elder. Hát ez fél perc múlva az Elder Sari eldönti ezt a meccset, az biztos, utolsó teamfight lesz. The biggest one on the map, the Elder Dragon, the evening factor. Na nézzük, 10 másodperc az Elder. Topon megy egy kis wave, azzal nagyon nem kell foglalkozni. Hoppá! Hoppá! Oké. Onnan ki kellett flashelni, az egyszer jó. Broken Blade tolja picit a midet. Owner akar beugrani, Leonauti kijön Capsre, Caps ott van, Capset elkapják, Capset meg is hal, nem tudta se kiflashelni, se zonyázni, semmi, nincs ultia se. Hansamát is elkapják, Hansama is meghal. A T1 fordít, ez egy 2-0 is lehet.
El fogják vinni az Eldert, nem tud még finishelni a T1. Jajk, még megpróbálta belopni, de nem lesz egyszerű dolga. Így már nem tud beugrani. Jajknak flashelni kell. Nem fog flashelni valószínű. 17-es a 18-as ellen. 2,5 perc. Az Elder után ott van a Baron. A Baront is el tudják vinni. Annyira közel volt a G2 ahhoz, hogy megnyerje. Sajnos most már valószínűleg ezt lehet, hogy lekésték. Lehet már ez a vonat elment. Ott volt a lehetőség nekik. De majd nem is tudom, hogy ott volt-e a lehetőség nekik. Nem biztos, hogy ott volt a lehetőség nekik. Ott volt egy pár jó teamfightjuk, ami nagyon kemény volt. 10 000, az a 7k gold különbség a Baron után, Elder után, az már 10 000 majdnem. Az brutál, kemény. Capset meg Hansemet brutál mód elkapott. Nézd meg, Caps instant meghal itt. Nézd meg azt a Leona ulti, tökéletes. Bam, mindenki egy rakáson ott van. bLYY ult is instant beugrik. Nagyon kemény. Nagyon kemény. Eltüntették. Hansemet is eltüntették. Miki a világ végére volt a AD carry-jétől, hát igen. Unlucky. Egy perc van az Elderből. Hát konkrétan, de a Baron lopás tartotta életbe a T1-t. Ha Baront nem lopja be Owner, akkor a G2 már nyert volna, és már a harmadik meccsre várnánk. Owner belopta a Baront, és onnantól kezdve megfordult az egész game. Ki tudták defelni kétszer is a teamfightokat, és most meg ők tudnak finishelni. Jhin elkezdi az ultit, Vi beugrik, úristen, nagyon jó. Nocturne ulti kiment. Csak hát mire? Gumayusi nem foglalkozik ezzel. Orianna ismét meghalt, nem tudott kiultizni a Nocturne ultival együtt. A T1 2-0-val befejezi ezt a szériát. A T1 bejut. Bam! Faker egy lightos füles levétel, mint ahogy a prof kinyomják. Atyavilág, mi volt itt? Atyavilág, mi volt itt? Na azért egy kis ölelkezést vagy egy pasit nyomjatok már, srácok! Ha nem hiszem el, csak egymásra néznek, az semmi. Szép, GG, jó volt, szép. Nagyon kemény volt. Megérdemelten nyertek, teljesen majdnem tökéletesen játszottak, és ez a Baron lopás az konkrétan a meccsnek az MVP, az Owner kérdés nélkül. Let's go. Szép. Hát igen, a T1 behúzta, a G2 meg vasárnap tud 2-2 win-lose aránnyal játszani a továbbjutásért, vagy a kiesésért. Ott az ellenféleket még nem tudjuk, de a mai napon és a holnapi napon lemennek a meccsek, és ugye holnap délután olyan 6 környékén lesz a sorsolás. Kemény. Zeusszal lesz interjú majd, ugye a T1 toposával, és azt mondják, hogy te a legjobb teleportot elnyomtad a meccsen, nem egyszer, hanem kétszer is. Yes. Yeah, the Ahri pick has been great for him. He's looked great at this Worlds again, coming from domestic performance to here. He's looked way more comfortable. Jó meccs volt ez a G2 versus T1. Nem feltétlenül vagyok szomorú azért, mert a G2 2-0-ra ugye kikapott a T1 ellen, mert nagyon szép meccs volt, és jó volt egy ilyen meccset nézni végig. És igen, a G2-nál hát szegény Nautilus volt az, akit nagyon durván elkapták. Other people spend their lives trying to get a trophy, but he lifts them like Skittles. As we head over to the Verizon post-game interview. Ez így van, Krisztorini megmondta a frankót. I just tossed an interview, but I'll do it again. It saves for the Verizon post-game interview. Oh, not ready yet? We'll see. Kis production hiba.
Semmi baj, most a fülükre mondják a Okay, I dolgokat. think we're gonna reset. It happened to me before. We gotta sync it. We gotta sync it with everyone around the world. Hence, it needs to be pixel perfect. Everybody needs to hear what that man in top lane has to say, and it's Yeah. fair. We saw the Gragas. The Jack started a bit rougher, but rounded out incredibly well. That T1 top side is... Oh, it's so terrifying. Szava köszönjük. Yes, minden szuper, itt nézzük a World brutál jó meccs volt. Standing by with Lore for real this time. Na, most már jó lesz. Post-game interjú összehozták. After a commanding performance from T1 against G2 Esports, I have Jason, of course, to help me with the translator. Thank you so much for joining me after this series. 2-0. I feel like everyone was hyped about this matchup. People even talk about a rivalry between G2 and T1. Would you say that it's a rivalry, and what was the excitement for you guys playing against them? 오늘 많은 분들이 정말 기대한 경기였는데 2대0 깔끔하게 승리하셨습니다. 또 이제 많은 팬분들이 T1, G2, G2, T1의 라이벌리에 관심 많이 갖고 계신데 제우스 선수도 양 팀 간의 라이벌리가 존재한다고 생각하시는지 그리고 오늘 경기 많이 기대하고 오셨나요? 네, 일단 G2가 19년도에 T1을 떨어뜨리기도 했고 그래서 저도 항상 복수한다는 마음가짐으로 임하는 것 같고요. Ezekből rengeteg hibázott, ő is meg a csapata is. Ezért vesztették el a meccset, igen. Apró hibák, összejöttek. Itt ha egy játékos hibázik, az egész csapat hibázik. Ezért egy csapatjáték. Looking for a revenge here, and G2 every time there's something with them that I cannot really put in words, but something makes it really difficult to play against. It is always a special matchup for you guys and for the fans. Zeus, how would you rate your performance today? Hogyan értékeled a teljesítményed ma? Szavageri? 사실 요새 탑라이너가 경기력을 보여줄 만한 게 교전이랑 한타 정도가 좀 많은 것 같은데 Viszont Jax-szel most lett egy win. Plusz egy win a Jax mellé. Negyedik win talán? 11 lose mellett? 이득 볼 수 있었을 것 같은데 잘 안 돼서 그걸 좀 팀적으로 다시 돌려봐야 될 것 같습니다. Hát látod, ennyire nem tudnak angolul. Majdnem az összes ilyen koreai, japán, vietnám játékosnak fordító van. Vagy lehet, inkább nem akarnak angolul beszélni, hanem inkább a nyelvükön mondják. I see. It is interesting given the fact that people talk about T1 at Worlds, regardless of the fact that playoffs were not the greatest for you guys. You always show up at Worlds. You always defy the expectations. Mindig megérkeznek a Worlds. Do you feel like Worlds is special for you? And how do you explain the fact that you always can bounce back? 그리고 많은 분들이 T1에 대해서 이야기할 때 사실은 뭐 정규 시즌이나 플레이오프에서 최고의 기량을 보여주지 못했더라도 월즈만 오면 hát igen, Krisztina, amit írsz, ez a világbajnokság szintjén ez számít, hogy aki kevesebbet hibázik, az fog nyerni. Tehát itt, amikor mindenki profi, ezek a kis apró dolgok számítanak. Közben Balik, köszi szépen a raidet, szevasztok el mindenkinek, mi újság, PC-t bajnokok. Trip G2 bezony, kikapott a G2 2-0-ra sajnos a T1-tól, pont most ért véget az egyik meccs. Világbajnoksági. Továbbjutás az még meg lehet a G2-nak, vasárnap fognak játszani. Have homie, thanks, Brotyi. Brotyi is köszöni itt a raidet. Azt, milyen regényt elmond a spanom. Na ezt visszafordítónként hallod. Like bad things happening throughout the regular season. Same thing happened this season as well. I think it was a collaboration of everything really bad for us, but we all know that we can just move on and also focus on Worlds entirely. So we were able to give our all here, and we always have a lot of communication about it. Na, hát ennyi sokat kell beszélni csapaton belül, hogy jó legyen a sztori, igen. In the next stage, last year was about being the last seed of the LCK, fighting in Korea to finally get the victory. What is this Worlds about for you personally? Inkább nem szólnak meg angolul, nem szoktak angolul nyilatkozni, ott van, hogy ő is nyilatkozik angolul soha. Az is lehet, nem tudom, nem vágom itt a háttérsztorit, hogy miért nem akarnak angolul beszélni, hogy mi a háttérsztori igazából. De amúgy igen, valószínűleg tudnak valamilyen szinten angolul, de lehet, hogy van valami miért. Lehet, hogy nem is adhatnak interjút angolul, vagy nem tudom. Simán el tudom képzelni, hogy van ilyen.
Megint ezt a regényt visszamondani. Ja, translatornak nem lehet egyszerű dolga, fordítóbarátnak. Are not something that we write, you know. It's gonna be completed once we just do our best, and it's gonna be completed by the fans and, you know, by the environment. So we're just gonna keep on focusing our own performance, and I think there were a lot of moments where we almost lost the games as well throughout the run. Hát nem sokan múlt, hogy elbukják, mondom, a Baron Steel tartotta őket itt. És azért nem vagyunk bent a harmadik pályán. Thank you. Ja, a T1 továbbjutott. Ők most már az 5. csapat, azt hiszem, akik továbbjutottak, már nem is tudom számon tartani. Mindjárt megnézzük. Jó. Let's go, Liquid! Jó, na, akkor megnézzük itt a táblázatunkat, és akkor itt mindjárt megnézzük itt a továbbjutókat. Tehát egyszer itt van már 3-0-ázott a Genji meg az LNG, ők ott vannak. Továbbjutott a HLE tegnap, a T1 most, és a Top eSports is tegnap. Akkor igen, bocsánat, a T1 már az 5. továbbjutónk, a mostani mérkőzésnek a nyertese, viszont az biztos nem fog továbbjutni, mert most ugye a 1-2-esek fognak játszani, ami pedig a blyy Gaming meg a PSG. Itt aki veszít, az kiesik, aki nyer ugye 2-2-vel továbbjut az utolsó körre, és igazából a menetrendet gyorsan megmutatom nektek, hogyha valaki esetleg nem tudná, amit pedig itt lehet a legkönnyebben megnézni, hogyha ide átjövök, és akkor itt egy picit letekerek. Tehát most még egy meccs lesz a mai napon, ez egy BO3, utána holnap játszik a Fnatic a Weibo Gaminggel, aztán a Liquid a Gammal. Ugye ezeket, hogyha megnézzük, akkor a Fnatic az hol van? Az is 1-2-be van, a Weibo Gaming is, nekik is ugyanaz a sztori, aki lúzol, az kiesik, az pakol haza, aki nyer, az tovább jut, és akkor 2-2-nél játszik majd ő egy meccset is egy vasárnap, és a Team Liquid meg a GAM, ők is valószínűleg akkor ugyanebben a cipőbe vannak, Team Liquid is 1-2, a GAM is 1-2, aki veszít paki, aki nyer marad, és akkor ezek a meccsek, akik maradnak, az a 3 BO3 lesz vasárnap, tehát vasárnap konkrétan délután 2 órától majdnem simán lehet, hogyha hosszú 2-1-es lesznek a meccsek, akkor simán lehet, hogy ez 11-ig is eltart, hogyha 2-0-ázgatnak, akkor azért 1-1 órát ott lehet spórolni. Tehát ez lesz itt a hétvégi progi, viszont én a mai napon csak ezt az egy meccset tudtam nektek leközvetíteni, mert délutánra programom van, és így nem tudok ebbe a meccsbe belemenni. Tehát most egy meccs, holnap 2 meccs, és azok a csapatok, akik itt nyernek, hogy is van? Igen, azok a csapatok, akik itt nyernek, azok fognak nagyjából itt játszani, és azok a csapatok, akik meg ugye itt kiesnek, azok meg már sajnos pakolnak haza, nekik több meccsük nem lesz. Ha bárki nem tudja, hogy ezt hol lehet követni, itt a lolesports.com-on tudjátok ezt is nézni, és rengeteg hasznos infót ezen a Wikipédián azért meg lehet nézni itt az egészről. Ez volt ugye a play-in szakasz, innen 4 csapat jutott tovább, ez itt a Swiss Stage, ugye a svájci szakasz, innen a top 8 fog tovább jutni, és itt lesz a top 8 játékos. Ennek a draftja, hogy melyik csapat ki ellen fog játszani, ez valószínűleg vasárnap még, hogyha lemegy az a 3 darab BO3-as meccs, utána lesz a sorsolás, tehát vasárnap tényleg elég hosszú lesz a stream, de ezeken én nem tudok részt venni, tehát én legközelebb, amit tudok majd streamelni, az a csütörtök október 17-e lesz, és ekkor tudjuk folytatni a Versus streamet, addig is viszont én most elbúcsúzom tőletek, legyetek jók, érkezünk este 10 órakor az MSB-vel, olyan szinten, hogy hivatalos közvetítés nem lesz, de Borsdia és Dr. Lenni csapata fog összecsapni, tehát náluk tudjátok majd követni. A MSB-nek az Insta profilján, a Twitter profilján ki lesz rakva ezeknek a linkje, és nagyjából ennyi a sztori. Szombaton szerintem MSB-be szünet van, és vasárnap elméletileg ott mondjuk mi pont nem tudjuk, hogy szombaton vagy vasárnap lesz a meccs, de bízunk benne, hogy vasárnap majd akarunk a kapitányokkal beszélni, mert szombaton nem tudnánk közvetíteni. Az alsági döntőbe ott van Fekete Miki, meg a mai nap ugye a csajok, akik összecsapnak, ugye Borsdi is, meg Lenni is, annak a meccsnek a nyertese fog játszani Fekete Miki ellen, és a vasárnap lesz, akkor azt tudjuk adni az MSB csatornán is, és akkor még az van ott. Tehát nem fogunk unatkozni a hétvégén, se lesz sok program, lesz mit nézni is, van világbajnokság is, és valószínűleg sok minden más is van, tehát ha valakivel nem találkoznánk, akkor hétfőn biztosan a streambe, és legyetek jók, szép napot, szép hétvégét, és akkor az Instát kövessétek, mert ott úgyis minden infót megkaptok. Na, még gyorsan beírom a parancsokat, hogyha
valaki akar éppen vásárolgatni a Jim Beamről, Iponról, vagy itt a Kiánál megnézegetni a legújabb kocsikat, akkor ott van 3 link, azokra nyugodtan menjetek rá, használjátok a kuponkódomat, vegyetek lootokat olcsóbban, és ha bárkinek bármi kérdés van, akkor meg Discordon megtaláltok, és akkor most pedig zárásként berédelem az eSport 2 tévét, mert ott adják a Worlds-öt, és ott az utolsó meccset meg tudjátok nézni, hogyha szeretnétek. Köszi még egyszer a mai napot, nagyon jók voltatok, köszi a sok-sok követést, és akkor ott a Worlds-öt meg most berédeljük, és akkor a magyar csatornát tudjátok nézni. Ha pedig nem a magyar szeretnétek nézni, akkor meg tudjátok tenni, hogy simán ugye az angol közvetítést nézitek, a Riot Games csatornát. Ennyi a sztori. Na, köszi még egyszer, szavaztok mindenkinek. Csumi!